hát ezután csak a taxi látszak, ott elment, tol nem vár. A palának a vinforán engem látsz, a rúzsnyom engem vár. Jan Pec voltam, de elég már, a sírom, túlom, ha nem úgy áll. A nevem mélyen vésten a padba, hát nem szerethetsz más. Róbert voltam, de Rógi szár, a sírom, túlom, ha nem úgy áll. A nevem mélyen vésten a padba, hát nem szerethetsz más. Yeah.
Kapod alatt jártunk, részeg apámmal, minden kocsmában italoztunk. Fejünkön vérdi, sírhelyünk elkelt, mert minden bankot már kirámoltunk. Aztán orgyilkos fegyverből hangbőrrem kell, csapám így szólt ez a pusztító tűz. Fiam, itt a pénz és a puskán fogd, aztán mennyi más, én éreztem többé, már nem tartom a karomba. Még vártam egy percet, ső azt mondta, hogy elmegy, soha nem fogja rácsok mögött élni az éveit. Fiammal jártam évek múltában, kis egész éjjel rabolgattunk, fejünkön vérdi, sírhelyünk elkelt, és mások pénzét szórakoztunk. Aztán vérgyilkos fegyverből hangbőrrel kell, s én tudtam, ez a pusztító tűz. Fiam, itt a pénz és a puskán fogd, aztán menj imán. Én érzem, hogy többé már nem tartasz karodban, szinte vártam egy percet, hát indulj el kérlek. Így szóltam hozzá, szaporázd a lépeit. A puskám fog, aztán menjém ám. Még elmondtam volna, de a fegyver újra dörren. Hát így érünk véget, és még az sem éltet. Soha nem látják rácsok mögött élni az éveit. Soha nem látják rácsok mögött élni az éveit. Soha nem látják rácsok mögött élni az éveit. Király, király, a béka király, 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 a béka király, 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 a béka király. Quack, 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 quack. Valamint három spamidőn, az erdőcs mezőt járám, eltűnődik, hová lőm az rím. Mely időn, vitéz Mátyás király urunk, mennybe szállas érettel dapkes iránkozunk. Igazság már az időtől nincs.
most ön csak hamburger lakoma, házi mozi szoba, füstölgő paripa, hősök a moziba. Szümeim merengének télen, szép Dunánk hömpölygő olaj tengerében, s eltűnődék, hová lő az jég. Bécsnek büszke várá, azért ostromolánk, mert az Óberencen túl tejet olcsóbban találánk. Szent igazság, hová lendél? Most lőn csak hamburger lakoma, házi mozi szoba, füstölgő paripa, hősök a moziba. Most lőn csak hamburger lakoma, házi mozi szoba, füstölgő paripa, hősök a moziba. Most lőn csak hamburger lakoma, házi mozi szoba, füstölgő paripa, hősök a moziba. Szuperbuli, mert a jányom eladom. Lagzi Lajost vendégségbe meghívom. Az összes pipa dohányomat elszívom. Mert aki bújt, aki nem, mire a nap felkel, Lagzi lesz és punktum a jány elkel. Már is, hogyha nincsen ló, a dégedet itt játszom, mert nincsen cselló. Mert ha nincsen ló, ha nincsen ló, jó lesz az a már is, hogyha nincsen ló. Ha nincsen ló, ha nincsen ló, jó lesz az a már is, hogyha nincsen ló. Ha de kombiné, kombiné, ha tökész kombiné, ha még az éjjel felhajtom majd én. Adaj a híd alatt, a híd alatt, a Margit híd alatt, ad ott hagytod a kombinétodat. De már meg a kérő vajon hova bújt? Tá bizony a tablettásporttól kinyúlt, hogy az ember piacon árulják már szegényt, tán elraboltatta Terry Black a vőlegényt. De aki bújt, aki nem, mire a nap felkel, férjet kerítünk és a jány el. Sziasztok! Szép jó reggelt! És boldog húsvétot mindenkinek! Itt van velünk Frog Patrícia, SSO Zsú, Ármi, Andrej, Zsolt, és én egy új pólóba, ezt megmutatom nektek, spoiler, ebből lesz videó. Ez kell a mai live-hoz szerintem, legalábbis a rage-elős live-jainkhoz. Nyugodjál meg!
attól megnyugszó. Ezt kell beírni, ha Rage-el Dave, jó? És ott figyel a majom. Amit én. Úgyhogy ebből majd lesz egy videó, hogy honnan van, hogyan lett, és nem csak ez az egy új pólóm van. Nya! Most, hogy kimajomkodtam magamat, érted, kimajomkodtam, kezdhetjük is. Ilyen felvezető is rég volt, mi? Azt mondja, jön egy André, jön egy Zsolt. Egyébként most ilyen chilles live-okra számolok, mert a legtöbb ember húsvétkor pihen, csak én nem. Sziasztok! Hey, jó! Hello, hello! Jó reggelt! Jó reggelt! Hát reggel relatív 6 óra 45-kor keltem volna kaját csinálni, vieslítettünk mustárral, ketchuppal, tormával, meg kenyérrel, meg kávéval. Aztán a 6 óra 45-ös ébresztőt 7 óra 38 körül nyomtuk ki, úgyhogy ja. Kb. 30 percet keltem. Az szép. Mufi is ma jön, csak mondta, hogy még most kászálódik ki az ágyba, úgyhogy az első körre biztos nem. Zsolt, itt vagy? Nem. Nem, gondoltam. Úgyhogy ez van. Ti ismeritek őket? Behozták ezt a két zenészt, hogy gondolom, hogy zenész, és én életemben nem hallottam róluk. Most lehet én vagyok, nem ismerem a Coachella zenészeket. Ma reggel néztem YouTube-on Coachella streamet, és olyan zenész volt kint, hogy egyszerűen nem lehetett. Srácok, megtisztelő, köszönöm szépen. Itt van a Noxos Nagy Tomi a cseten, az eredeti, komolyan. Köszönöm szépen, Tamás, neked is áldott ünnepeket és az egész családodnak. Úgyhogy köszönöm. Akkor ezt mondta Anna, hogy lesz egy meglepetés a cseten. Csak a születésnapomra tervezte. Mert azt tudhatjátok, hogy az SSO klubomba benne van a Tamásnak a kislánya. És akkor így ez kiderült utólag, hogy én meg nagy Nox fan voltam, úgyhogy... Tök jó, köszönöm szépen, hogy beköszöntél, és tényleg jó pihenést kívánok nektek. Na! Akkor szerintem először menjünk három, amivel, hogy szerintem még nagyon sokan alszanak egyébként. Tényleg ti amúgy mit csináltok húsvétre? Tehát, hogy mentek valamerre, vagy otthon vagytok már, srácok? Meg ti is, André és Zsolt. Hát, meg a GTA online világába. Ja. Hát igen, már az a baj, hogy Pesten egyáltalán nem annyira divat a locsolkodás, én nyilván Janát meg fogom locsolni, de hogy vidéken úgy volt, hogy amíg felnőttünk gyerekként volt, és felnőttként meg már annyira kiment a divatból, mert mindenhol csak pálinkát akartak adni. Építkezünk. Ja, nem. Én amúgy ezt sem... Én az egészet nem értem, hogy most komolyan azért menjek el valakit meglocsolni, hogy érte pénzt kapjak. Hát aki ennyire kicsinyes, hát egyrészt, egyrészt, másrészt megértem a hagyományt, de én azért Jézus feltámadását ünneplem, én keresztény suliban nőttem fel. Nekem az kicsit erősebb, mint hogy tojás és nyuszi, de kinek mi. Bár erre most könnyű rávágni, hogy Dave, most a templomba vagy, de lényegtelen. De ez is milyen hagyomány? Az, hogy kölnivel meglocsolod, az nem hagyomány. Födőrrel nyomás, öltözével. Igen, azért mondom, volt ennek egy kultúrája, egy népszokása, ami meg kezd kijönni teljesen a divatból. Sőt, már vidéken ott tartottunk, hogy rendesen a csajtó volt olyan paraszt, már bocsánat, elkérte a csajtó a saját parfümjét, meglocsolta azzal, majd annak szereted az illatát. Ez mi? Tehát, hogy értem, hogy attól nem lesz büdös, nem kell hajat most, de nem kéred el a lánynak, hogy szia, milyen dezodort vagy parfümet használsz, léci, hozd már ki, azzal majd befújlak, jó? Szerintem az egy elég jó... Ezt sok lány csinálja, és igazából nem, én nem tartom popátlanságnak, nem, hanem szerintem inkább előzékenység. Fura. Én úgy mondom, hogy szerintem inkább előzékenység. De én meg nem mindig ilyen büdös pacsulit vittem, egyszer-kétszer, igen, de volt, hogy elloptam anyám márkás parfümjét, és utána jött rá, hogy azzal fújkáltam egész nap. Jó gyerek voltam. De mondjuk ebből a szem... Opa. Bocsi, véletlen némítottalak, még mindig csinálom a kontrollert, hogy szokjam. Most mond, André. A tűzoltók előnyben vannak ilyenkor. Ja, hát persze. Tűzoltók nem lőháló.
Azaz. Hát én arra emlékszek, hogy talán nagyapáméknál egyszer volt, hogy vödörrel vagy slaggal locsoltunk, de hogy nálunk arra az a baj, annyira haragudott a család, hogy nem engedték. Nálunk nagy viták lettek belőle, és utána akkor azt mondták, hogy jó, akkor nem. De amikor meg még nagyon-nagyon pici voltam, 4-5-6-7 éves, akkor viszont mindennel lehetett locsolni. Akkor még nem volt az, hogy de bunkó vagy, fiam. A szóda az megvan, a szódászifonos ágyba locsolás az megvan. Az rémlik. Én mindig átrúgultam egy verset, felmondtam, meglocsoltam, kész, le volt üdve. Hát a verses dolog az nekem is megvolt, tehát sőt, meg olyan is volt, hogy saját verset írtam, már jobban szerettem megtanulni. Így is Jana mondta, hogy tartatnék olyan live-t, hogy húsvéti verseket mondok. Hát mondom, hogy nagyon hosszú live lenne, 10 perc. Tehát, hogy... És azt mondta, hogy nem, egy órányit összegyűjtesz. Mondom, aha, valószínűleg. Nem lenne unalmas, ahányszor bejön egy lány mongufta, annak verset kéne mondanunk. Amúgy lehet, hogy jövőre elsütöm. Csak még addig gyűjtögetek. Nincsen 40 versem. Hát igen, mondjuk te kicsit hosszabb helyzetben, mert a nézőt táborodnak a 70%-a talán lány. Átlagosan igen, bár a YouTube nem ezt mutatja, tehát hogy akik visszanézik meg minden, az a baj, most már ilyen majdnem a 60-40, de tavaly nagyobb szarba lettem volna, hogy 80%-a volt a lány. Az a baj, meg mi? Szia Piroska, szia Peti és szia Vivi, bocsánat, hogy nem köszöntünk, csak nagyon belemerültünk a húsvéti dolgokba. Ti szoktatok locsolkodni, fiúk, illetve lányok, titeket locsoltak-e meg most, vagy tavaly, vagy a Covid alatt kimaradt ez? Most amúgy egy ilyen érdekes, Covid alatt szerintem nem locsolkodtak, bár elég indok volt arra, hogy kiszökjön otthonról, de szerintem az sem volt szabályos. Jön a név. Hát. Jövök. Első év, szerintem gyerekek, első év, hogy hivatalosan nincsen Covid és lehet menni amúgy locsolni. Most csak be kéne szállnom, tudod, hogy nem szeretem a kocsikat, autókat. Én a tetejére ültem, tudod, ki ül lentre. Milyen zenéje van amúgy, engem egy ideje nem locsoltak, de nem is bánom, írja Vivi. Nálunk is az volt, hogy tényleg rendesen nem szerették vidéken, hogy mentél locsolni. Talán nagyon idős korosztály elvárta, hogy menjél, és akkor vett neked tojást, vagy már kirakta a 2000 forintot az asztalra. A fiatalok pedig kerülték, hogy bárcsak ne mennénk locsolkodni. Legalábbis én vidéken ezt tapasztaltam. Meg egy idő után ciki volt ez a hagyomány. Tehát nagyon nehéz a hagyományban, hogy mi az, ami még jó és ápolandó, mi az, ami meg már ciki. De bár az én korosztályomnak is, nemhogy a mostaniaknak. Jó van, itt rohagyom meg. Nem szereted ezt a buszt? Nem. Tudom, te tankos vagy. Igen, nekem loot kell. És ilyenkor azért ti is, fiúk, André és Zsolt, meglocsoljátok mondjuk a családtagot, aki nő és ott van veletek? Azért az még megvan, vagy az is kimarad? Nem. Nem, nálam teljesen kimarad minden. Aha. Mert nálunk egy idő után csak az maradt, hogy az otthoni anyukámat meg nagymamámat meglocsoltam, esetleg unokatesómat, aki lány, és ennyi. Ennyire leszűkült. De... Nálam már abszolút elveszedett. De idegen néniket csak gyerekként locsolhattam. Nem értem miért. Miért támadt ránk az összes bolt? Nem is vagyunk piros területen, úgyhogy nem értem. Közben Piroska írja, én megkaptam 2 nap alatt, 3-szor mostam hajat, de csak rokonok rosoltak, de mindenki közel lakik családból, ami amúgy jó, csak nem húsvétkor. Aha, hogy hamarabb. Hát, az is egy érdekes dolog. Közben elválasztottam egy protokoll. Váó, gyerekek, kaptam egy meghívást. Május elején lesz egy sajtótájékoztató, várlak le szeretettel, majd Anna értesít a többi dologról. Rendben, nagyon szépen köszönöm. Annyi, hogy május első hétvégéjén, ugye az anyák napja, és ott péntek, szombat, vasárnap én vidéken vagyok, de hogyha nem ütközik az anyák napjával, akkor nagyon szívesen elmegyek, és köszönöm szépen a meghívást.
Engem leszettek. Megyek oda. Az a baj, itt három csapat van rajtunk kívül. Már jövök is. Azt hittem csak botok vannak gyerekek, de akkor benéztük. De akkor örülök az ismét már. Erre nem számít. Ne a földön lévő ötöt, hanem ki mellett van. Beszállt a tankba? Aha. Basszú. Igen. TV-ben adni fogják. Wow. Nagyon kíváncsian várom, most akkor Annával majd egyeztetek. Köszönöm még egyszer a meghívást. Hát ez csúnya volt. Jó helyre hoztalak. Nem baj, megyünk még egy kört. Lehet, hogy még több kört megyünk, mert még nagyon sokan ugye pihennek, meg alszanak. Én gondoltam, hogy a mai nappal ez lesz, de nem baj. Gondolkoztam, hogy beírom ilyen baráti játéknak. Aztán halljátok, még a tegnapi nap is. Annyit pihentünk Janával, abban sem voltam biztos, hogy fel tudok kelni időbe. Illetve ugye tegnap elmentünk a cirkuszba, az nagyon szép volt, és tök érdekes volt, hogy most úgy építették fel ezt a Rain Show-t, hogy akiket befogadtak és szállásolnak ukrán menekülteket, mert hogy ugye ők ott tanultak az ottani cirkuszba, vagy valami hasonló cirkuszakadémia szerűségen, azok most átjöttek, és őket is alkalmazzák, hogy bevonják a produkcióba, és tök érdekes volt látni, hogy milyen ügyesen össze tudnak dolgozni azok, akik mondjuk itt összeszokott csapat, meg amott egy összeszokott csapat, és egy közös produkcióban mit tudnak mutatni egy hónap felkészüléssel. Szia, Máté! Figyeld, szerintem eleget gyakorolnak ahhoz, hogy... Én is ezt mondtam Janának, hogy szerintem, meg azt mondta Janat, szerintem ismerik egymást, tehát hogy azért a cirkusz világa szerintem úgy lőttük be, hogy kb. 800 ember lehet, és mondjuk azért Európa szinten persze csak, és mondjuk azért valószínű, hogy ők ismerik egymást, mint hogy mondjuk a magyar zenészek is tudják, hogy mondjuk oda megy hozzá, hogy ő zenész, ő énekes, ő nem. Tehát, hogy végül is valamilyen szinten az azonos szakmabeliek csak ismerik egymást. Legalábbis Jana ezen az állásponton volt. Szia, Máté! Boldog húsvétot nektek is. De nagyon jó volt, csak azt beszéltük, hogy ugye eleve mivel Rain Show, tudtuk, hogy lesz víz, meg az első sor vizes lehet. Szia, Pető Jankó. És hogy azért, aki az első sorba ült, azért keményen kapta a vizet. Innen-onnan. Nem adtak kabátot. Első kabát. Én is ezen gondolkoztam, sor. Hogy azt hittem, hogy valamit kikészítenek, vagy valamit, de amúgy nem. De nagyon látványos volt, nagyon szép volt, nagyon ügyesek voltak. Hát engem volt ami vid produkció. Gyerünk pókemberezni attól, hogy nincsen bent. Például ami nekem... Előbb jó hely volt. Ugye? Nem baj, megyünk sok kört. Ami nekem például nagyon tetszett, ugye az a fajta tornász gyakorlat, meg minden, amikor eleve görkorcsolyával vannak, és az egyensúly is olyan, és mellette csúszós, tiszta víz minden. Azt beszéltük, hogy nem lenne elég minden folyamatosan tiszta víz, és áznak. Egyet látunk, ami nem volt bekarkulálva, a szegény csajnak telibe nyomta az arcába a vízsugarat, és így alig bírta gyorsan törölgetni a szemét, hogy lássa, hogy merre kell mennie. Az látszódott, hogy nem számolt rá, hogy onnan most arcon nyomja a víz. De megoldotta, csak ilyen egyből kiszólt azt, hogy nézd, hogy törölgeti a szemét. Hát mondom, mit vársz? A szemét. Azaz. Na, apum részére ennyi, most én jövök, Anna, nem tudok átjelentkezni a fiókomba, mert apumnál van, de itt tudok írni legkönnyebben. Rendben van, Anna, és köszönöm szépen még egyszer. Mondom, majd egyeztetünk, Anna, és köszönöm. Na! Meg ugye újra volt a kutyás produkció, mert hogy volt egy olyan produkció az előző műsorból, az ugye egy ilyen válogatott összműsor volt, amire ugye neveztem is a videómmal, hogy összehívták a legfelkapottabb előadókat, és annyira szerették a magyarok a kutyássót, hogy kötelezően úgymond közkívánatra beépítették a vizes showba is a kutyás csávot. Nem volt benne, de hogy annyi üzenetet kaptak meg megkeresés, hogy visszahívták, hogy még ő ne utazzon haza. Az jó. Nem ennyi haza? Még kutyázzál? Azaz, még szeptemberig megy a show, úgyhogy nagyon sok gázsival, de maradhatsz. Maradj egy szépen. Nagyon ügyesek amúgy a kutyák. Én azt mondtam, hogy most azért kicsit lejjebb voltak engedve, mármint hogy többször hibáztak a kutyák, nem voltak annyira
formába. Az azt jelenti mondjuk, hogy a négy ugatás, mikor számolás volt, hogy mennyi, kettő meg kettő, leugatta a háromat, és a negyedik előtt várt egy fél pillanatot, és azért azt máskor nem csinálta. Ryan azt mondta, azért ne keverd már össze, hogy egy állat nem biztos, hogy minden nap ugyanúgy teljesít, mint egy ember, mondom, ez igaz? Bennük nem biztos, hogy benne van az, hogy maximálisan kell. Meg az, hogy maximalistán kell napi kétszer ugyanazt megcsinálnia. Már nem leszek diplomás kutya, elvontottam. Hát látod, André, nem lehetsz kutya. Nem lesz, pedig milyen kutya életed lett volna. Szia, Korán. Milyen jó lehet kutyának lenni. Egészen csak fekszel. Hanyadik kör ez? Szia, Mufi. Második, mert meghaltunk, mint a... Nem tudom. Nagyon csúnyán meghaltunk a tanktól. Mert nem akarom egyszerű... elmondani, hogy haltam meg amúgy. Jó, nem André volt a tankba. Szerintem az volt a hiba. Igen. Na jó, elmondom. Na. Volt nálam egy infrás fegyver, ugyebár ez a Night Vision-es, és nem láttam miatta, hogy előttem van a pókháló, amit nem lehet sebezni át. És én a pókhálót lőttem, és az ember meg így előttem volt, hogy ez mit csinál? Te még jobban jártál? Én beleugrottam a pókhálóba, és telibe a csapatok közé. Az még jobb érzés. Akkor nem megyek fel napizdi Genshinbe. Szerintem megcsináltad már, vagy hát megláttuk, Mufi, mert igazából ott tartunk. Szia, Kora, nem tudom, Kora, te szeretnél jönni, de egyelőre csak a Zsolt meg az André van, de mehetünk utána egy dupla kört úgy, Mufi, hogy csatlakozó és négyen leszünk. És akkor utána indul az, hogy a nézőkkel. Tehát, hogyha Kora jönnél, akkor még a Zsoltékkal megyek két kört Mufival kiegészít, és utána lehet jönni nézőknek is. Bár ma nem lesz tolongás, mert mondom, akik elmentek viszont húsvétozni, azok maximum a vége felé néznek be. Ezt beszéltük Janával, hogy mondta, hogy inkább pihenje ezen a két napon. Pihen a fene, tudod, mennyit lehet szintezni? Nagyon sokan nem játszanak. Nem lesz tele. Üres a szerver. Azaz. Több a bot, amit le tudok győzni. Reggel is kicsit fölnéztem GTA-ra, és így nézem, mondom, senki nincs rajtam kívül. Nem. Hát ez most ilyen időszak, mondja, nagyon sokan elutaztak, bár mondjuk a rossz idő miatt nem egy családot hallottam, hogy inkább maradtak otthon. Bár szerintem ma szép idő van, de tegnap azért esett rendesen. Ott egy ember. Már. Itt a csaj, de már besillezte magát. Azt tudod, mit szarok? Ó, ketten vannak, gyertek, André! Nem egyedül van. Mert másik irányba lövöldözünk, gyere erre. Oké. Mentem segíteni. Kuss el! Sok vévezek. Azt hittem, hogy egy van ott, de ketten voltak. Jövök, ott a Zsolt. Van az a mód, ahol lehet építeni. Megtaláltuk, hogy be lehet állítani Kora. És akkor az mondtuk, hogy a Bambi. Ez a csaj az volt. A neve, Bambi. Ennek szedtem le a sülőgét. Húst a Bambi. Megölted Bambit. Igen, azért mondom, Bambi volt, reveszegé. Akkor ott meg lehet vásárolni, mert tudjátok a dalba, hogy és még Bambi is kapható. Csak kérdés mire? Jaj. Hát igen. Még mindig nem, igen, hát én is elutaztam, majd holnap jövök haza, de most kicsit pihenünk, mielőtt megyünk programra, úgyhogy gondoltam benézek. Ez volt a másik opció, amit mondtam Janának, hogy figyelj, nem egész nap fürdenek, tehát akik elmentek jacuzzizni, vagy mondjuk wellnessezni, valószínűleg, hogy nem 0-24-ben benne ülnek. Bár én megtenném. Tehát, én szeretem magam átszatni. És ilyen szottyat öreg bőrösen kijönnél a vízből. És ha végén habfiú leszel. Igen, kinő a sellő farkam, vagy sellő úszonyom? Sellő farok, az farok. Ez nem úszony. Nem tudom, ritkán találkozok hablegénnyel, vagy hableányjal. Habról jut eszembe, gyerekek, kaptam fürdő valami golyókat, amit bele kell dobni a vízbe, aztán majd lesz belőle jó illatú tusfürdő. Nem fürdőbomba, hanem valami más a fürdőbombát, szót ismerem. Itt a kör. Jaj, menni akkor kell. Menni kell be. Nem, a kör az a Dead by Daylight-ban van. Behozták ugye a choice-t. Én megyek lolozni, rendben van, Máté, jó lolozást. Jövök utánatok.
Van gyalogos kísérletem is. Fürdősó? Nem, mert úgy néz, az a baj, Mufi, azért nem tudom minek mondják, mert úgy néz ki, mint egy bombon. Én azt hittem először, hogy bombont kaptam. Aztán nagyon sok mondta, hogy nem, azt vízbe kell tenni. Hát mondom, másik tank. Hol? Jöhetek, Es Gabója, sziasztok! Szia! Felír a Mufi, és akkor a következőben most még úgy jövünk, hogy az Andréékkal kiegészül Mufi, és utána levőben már lehet bombom. Azaz bum-bum. Ja, Jana mondta, hogy ma visszatérünk a TikTokra is, elvileg délután, vagy holnap, úgyhogy újra benn leszünk a For You-ba. Egyébként bedobta Alice meg az Outhannát is a For You-ba kb. Cirka 45 Marics Peti dal után. De hogy nem bírsz elmenni, hogy ne az Úristen szóljon minden harmadiknál, akármerre húztam föl le. Amúgy le a kalappaddaluk előtt olyan szempontból, hogy most ért el a 4 milliót, azt hiszem 3 vagy 4 hét alatt, és 4 hete vezetik a top listát YouTube-on az első helyet. Megszakítás nélkül. Hány biztos? Nem, a Szikora Robi és a Volmár. Volmár Szikorával csinálta. Ja, azt nem hallottam. Mégsem lolozok, mert egy órás tiltást kaptam. Wof, akkor gyere Fortnite-ozni. Mire kaptál gratulál. Egy óra tiltást? Kidobott a gép, vagy kiléptél, vagy mi történt? Fú, gyűlölöm Maricsot, Csapból és az Úristen folyik. Hát figyelj, húsvétkor ez normális lenne, csak hát nem így. Én mondtam, hogy én azért, most már elfogadjuk azt, hogy akkor ilyenkor Jézus keresztrefeszítését és a feltámadását ünnepeljük, akkor miért nem lehet kapni keresztrefeszítős csokoládét, vagy Jézus a kereszten gumicukrot. Aztán mondta Jana, hogy az a baj, olyan biztos nem fogok találni sehol. Hát de hogy mondtam, hogy ha már nyuszit, meg bárányt, meg minden szírszart adunk, most nem gúnyolódásból. Én nem gúnyból mondtam, hanem hogy akkor ennyiből lehetne, hogy akkor elmegy locsolni, és kap egy kereszten Jézust. Tehát, hogy... Csoki kereszt. Hát de igen. De azt mondta, hogy nem, az nem fér bele, mert mondom, hol van az a Bibliában, hogy nem lehet csoki keresztet adni. Amúgy azóta is elmaradt a lolozás, siratom. Hát mi loloztunk, csak nem voltál. Házilag lehetne készíteni, de az a baj, egyből jönnének az ilyen 80 pluszos, nagyon erős, nem hívők, hanem inkább ilyen majdnem fanatikusok. Hogy berészelted ezzel szégyelt hozol az egészre, meg minden. Szia Anna. De hogy én adnám, tehát amennyire van nyúl, miért nem lehet ilyenkor ilyet adni? Hát bocsánat, de hogyha ha karácsonykor a jászolt megjelenítjük meg, hogy megszületik a kis Jézus, mondjuk hát ott sincsen Jézushoz szaloncukor, vagy a három királyok tusfürdő egybe, és mellé ajándék, grátisban kapsz egy kesztyűt, vagy nem tudom, én ilyen csinálnék ilyen keresztény pakkokat. Ez még hiányzik a piacon, lehet szerintem ebből lennék gazdag. Jövök. Merről jön? De így gondolkozok, lehet ebből leszek gazdag, gyerekek. Jó, jön a kör is. Megyek én is. Sehonnan táborról lövöldözött. Szintén fogom, mert be kell rohanni mindjárt. Azért mondom. Utána meg rohanásra. Na, erre be kell. Hát de most érted, most ez ugyanolyan, mondjuk a Mikulás majdnem három királyok ruhában van. Ajjá, nagyon messziről lőnek, de viszont telibe talál engem is. Pussál gyorsan, az kész, csúszkáljál, pussál, ugrálok, csúszál. Minden szart próbálok, de... leszedett! Mindjárt megdöglök. Viszont ha megállok, akkor meg megdöglök, így is, úgy is. Na, a víznél kritikus pontom lesz. Azért mondom, gyere a vízhez, gyors. Próbálok befutni, de nem tudok. Nem érem utolat. Ez nekem is gond lesz. Nagyon messze vagyok, srácok, meg kell állnom healelni. Nem állok meg healelni, meghalok. Fentről dombról is tőle. Nagyon szar helyen vagyunk. Menj már! Nem híle a shieldemet, hiába töltöm, meghaltam, nem töltődik vissza. Az gond. A shieldemet felnyomta, de elfelejtettem, hogy a shield ez nekem nem az életet adja.
Jó, én kiestem. Az a baj, hogyha 20 másodperc előtt nem nyomod el a nagy shieldet, nem tölti fel, és 14-nél nyomtam meg. Nem értem ki a partra. Most 41 leveles vagyok, mert két hónapja nem játszottam, de hogyha játszottam volna, meg lenne a 100. Hát ez ilyen. Itt most nagyon elszórakoztuk az időt. És ott állnak fönt és nézelődnek. Addig lepálom sniperelni őket. Rakéta. Itt hátul el tudunk menekülni. Nem megszállom, te rá már itt nő! És amit az a legkevesebb, hátba is jön. Tudod, és egy nem látok rá! Tölts már! No, akkor most behívjuk Mufit, és akkor utána a két kör után pedig már jönnek a többi nézők, csak az elején ilyen baráti körök vannak. Családi kör helyett. Na, köszönöm Lucának, hogy kitette, hogy megy a live. Van, aki nem látja, mert írogat nekem Instán. Mindjárt beírom neki, hogy szia, gyere live-ba, ott kérdez. Közelünk már 12-en is vagyunk. De meg is jött Luca, jó reggelt, be. Pont a párod írogatott nekem Instán, írd már neki, hogy live van. Nem trió, hanem akkor squad és Mufit akkor várjuk. Szia John! Épp hogy vissza tudtam írni. Már halott voltam. Mufi. Az az Elin, ugye? Csak hol van? Jövök mindjárt, tudtam, hogy nem vagy belépve. Gameful Carol, nem tudom, hogy ki és akar-e jönni, majd ír. Fájtoltam. Á, értem. Akkor addig megnézzük, aztán Battle Pass-be ki tudunk venni valamit. A Kirby skin. Gyönyörű, robotikus. Elnézést, hogy most jöttem, tegnap fáradtak voltunk. Érdekes használata a szavaknak. Ez mi történt? Ja, igen. Elnézést, hogy most jöttem, tegnap fáradtak voltunk. Tegnap nem volt live, de értem. Néztem, hogy mi a franc, hogy live közben visszaírsz. Ilyen pró vagyok. Ez felvételről megy a live, csak bejátszuk, előre felvettük. Igen, ez egy 24 órás előre felvett. Anyag és annyit játszunk be, ameddig éppen ráérünk. Meg mindig bent van a mainframe. Mindjárt megnézem, mi van bent. Hoztak be most, jó, nézzünk egy item shopot, srácok. Szia, Diszti! Ben vannak most ezek a szuperhősös cuccok, ami azért jó, mert 40 különböző módon tud szuperhőst variálni. Én nekem a Dynamo Dancer meg is van. Ezt pakba kaptam, ezt tuti nem vettem meg külön, de meg lehet venni ilyen, ilyen köpenyt. A Red Jade, ami régen nagy kedvenc volt sokaknál, 800 V-Bucks-os ninja. Az bent van. Ó, már kék verziója is van régen, csak a... Meg van zombi verzió. Ez mondjuk jól néz ki. Ez jól néz ki. Akkor bent van a bohóc lány. A gonosz bohóc és a zombi bohóc lány. Akkor bent van az a bohóc fiú. Ugyanígy két verzióval, hátán a kolbász helyett Luffyból készített láma. Amúgy esküvez is tetszik. Akkor benn van a, ez a Gearmore, ez eléggé furán néz ki, de ez se néz ki rosszul. Nem tudom, nekem az ilyen ijesztő cuccok tetszenek. Aki szereti a halakat, annak itt van az Atlantean Fistic, illetve Rudux, ő Geralt megöregedve. Benn van a pálca, a Starwind, ezt nagyon sokan szeretik használni. Benn van egy ilyen dance. Benn van a cica zene, aki szeretné, és nem volt a Battle Pass-e, amikor ment az évad. Akkor benn van a Dúcs, ugyanúgy, amíg benn volt a Húsvétkor, azt most még egyszer nem mutatjuk meg. Tehát ezt kérdeztem, hogy ismeritek, hogy mi ez a Lyric és Wilder, vagy nektek mond valamit, mert ez valami felkapott zene után, vagy zenész lehet, de fingom nincs kik ezek. Köszönöm szépen apukádnak is a feliratkozást, Anna. Egyel közelebb vagyunk a 6000-hez.
Amúgy ebbe, ezekbe a skinekbe, srácok, a neon cucc tetszik a hátán, nézd meg, ilyen villámos kaktusz, meg neon cápa, tüzes gitár. Az a része tetszik, de drága, sajnos. Külön nagyon drága, egybe 1500. Nem vészesen rossz. És ebbe is, most ezek a zombi skinek nézd meg, és a hanghatásra, ahogy beszélsz, úgy ugrál a hangsába a hasán. Vagy ahogy megy a zene. Komolyan, az a baj, annyi V-Bucks-om lenne, simán venni. Van, de félek, múltkor bejátszottam, megvettem valamit, másnap betették azt, amit eddig vártam, mondom, na jó. Ezek a Koala eventre jöttek, de IDK Amerikában elég felkapott dolog. Köszönöm, Mufi, az információt. Na, közben megérkeztél, mert ugye azért nézünk Item Shopot, mert téged várunk. Írta, hogy én váltad, igen. Oké, support a creator, Mongufta kötőjel. Dave, ezek valami DJ-k. Aha. Elén meg is jött. Jó skin csináltak róluk, volt ami nem tetszett, hogy... Coachella nem mindenféleképpen DJ-k vannak, az nagyon egy széles körű, vagy hívják amúgy, szóval tényleg ott mindenfajta zenész játszik. Nagyon szép, jó reggelteket! Jó reggelt! Hello. Na látod eddig, hogy ment Mufi, kettőből kettő bukta. De el is hülyéskedtem én részemről, nem figyeltem oda, úgyhogy most koncentrál. Hallom, hogy még azért kéne neked valami, ami felébresz. Most ez már sima, Nem, átállítottam. Átáll, gyerekek, ne redízzetek, mert úgy nem engedi átállítani. Én átállítottam, de visszaállt. Dave, redízzel majd először. Azt csinálom. Elvileg most zero gold. Jó. Ja, reggel játszottam azével, a negyedik részével, ugyebár a Naruto Shippudennek. Igen. Nagyon durva a történet, és nagyon durva a harcolási rendszer, és nehéz. Azt mondták, hogy az ilyen DLC-szerű, azt majd akkor veszem meg, mikor végigtoltam az első háromat. Négy a DLC? Miért? Vagy különálló nem. Játék. Ja, külön? Ahogy is. Na, akkor majd megnézem. Az melyik, de az még nem a Borutóék. De az is. Boruto is? Az is. Mert anno azt mondta a Máté, azt hiszem, hogy benne van a trilógihoz DLC-ben meg lehet venni. A Borutót, az DLC. Most nem tudom, mert Máté, én a trilógit vettem, és van a negyedik külön. Ugye Ninja Storm 4 úgy van, nem Zsolt? Úristen, ez a Jinx, tegnap előtt kezdtem el nézni, az Arcane nagyon jó. Igen. Igen, ez a Jinx, ezt még a Dave-től kaptam, és amúgy ebben az izében még mindig szerelmes vagyok ebben a hátizsákban. És igen, igaza volt a Zsoltnak a negyedik különálló rész. Na, ha még van a húsvéti akció, akkor azt lehet be kéne szereznem, mert láttam, hogy elég olcsón adták elsőbbba. Hát valami 15 euró volt 50 helyet, szóval én azért vettem meg inkább azt. Hát már, hogy van különbség. De egyel az? Igen, most nem akarok olyan rossz helyre menni, ezért megyünk városba. Valami nyugisabbra megy. Sokkal nyugisabb. Nem akarok rossz helyre menni, menjünk városba. Én már kijátszottam és brutál jó. Szerintem én is élvezni fogom nagyon, csak ugye még meg kell várnom a memóriakártyát, mert a trilógia addig nem tudom elindítani. 17 giga és 16 szabad hely van a Nintendo Switch-en. Tehát nem, igen, nem tudom egyelőre, meg kell várni a memókártyát. Egyébként a póló, ami rajtam is van, ez a majmos nyugodjál meges póló, az meg azért van, mert kezdetek, ugye mondtam, hogy lehet csak jövő hétre jönnek meg a rendelt pólóim, és ahhoz képest tegnap kihozták, mert tényleg tegnap munkanap volt, elfelejtettem. Én azon lepődtem meg, hogy reggel el akartam menni a közértbe, mondom, és nincs nyitva a közért. Pedig általában úgy szokott lenni, hogy ilyenkor pénteken, meg hétfőn nincs nyitva, és hétvégén meg igen. És nem, nincsenek nyitva. Milyen szerint? Nem tudtad az alapfondást, amit mond a nagy majom, hogy nem lesz bót? Jön a kedvenc cucca a majom, aki azt mondja, hogy nem lesz bót, voltál bótba?
Egyébként nálunk meg lesz, tehát voltunk tegnap, mi is vettünk kenyeret, meg virslit, és mondta a Csajci, hogy pont, hogy nekik ez a legnagyobb üzlet a kisboltnak, úgyhogy nyitva vannak kb. Este 10-ig ma is, meg holnap is. Hát, de az egy kisbolt. Persze, hát nyilván neki ez éri meg ilyenkor, meg is mondta, hogy be is rendeltek mindenből bőven, mert kb. A három adag lakótelep hozzájuk fog lemenni ebbe a két nap. Mint ahogy mi is tettük. Akkor engem fölírtok nézői játékra. Máté, írd be a neved és a Mufi fölír. Vagy a Bea. Csináltam. Akar... harcol Zsolt? Megyek oda. Valaki nagyon verekszik ám. Az S-Gabóhoz írjátok fel a Mátét, mert az S-Gabó is felíratta magát. Nem tudom, azt felírta, de Mufi. Már felírtam. Úgy, hogy mindjárt ide hatszülök. Jaj. Na nektek spoilerezek, akik itt vagytok most 14-15-en, hogy ma érkezik majd egy videó, hogy mi található egy 20 000-es random boxba. Kicsi nagy spoiler. Mi van a mi találhat? Mi található egy 20 000-es boxba, hallod? Levegő. Igen, azt vettem születésnapomra, amikor mondtam, hogy donételjetek bármennyit, 3000 körül jött össze, és hát kipótoltam egyéb születésnapi érkezett összegekből. Na, jó, megy. De milyen 20 000-es doboz, ez mi meg kaparjuk a vakolatot, nem? Majd meglátod, de amúgy egyébként megnéztük Janával, hogy 31 000-be jött volna ki, ha külön veszed. Utána rákerestünk. Úgyhogy megérte végül is. Geek Corner-es, de a legnagyobb box. Halló! Már most kim voltak az árkádba. Várjon, jövök! Jana ötlete volt, hogy vett volna egy kicsit, én meg mondtam, akkor vegyünk egy nagyot, és akkor megoldjuk. Már kiraboltalak. De nagyon elégedett vagyok. Úgyhogy jó lesz. Lesz vicces jelenet is, mikor elejtem a cuccokat, hogy azt hiszem, hogy fogom, és nem. Öregember. Gyere, már hagyd tegyem a hátadra. Rá tudom dobni a hátadra. Elmentél szempilláshoz. Mindenhova elmentem, amit... Tudtok, ezt mindent csináltam. Igen. Szempilláshoz. Lemaradtam valamit? Nem mutattad meg azt a gyönyörű... Persze, igen. Örveidet. Milyen kölsz, hogy lett? Ilyen zselés? Persze, Fortnite-os. Végig van írva a kezemen, hogy Fortnite. Amúgy viccen kívül Genshin-es körben már volt valamelyik mongúftának. Van valaki számára egy darab kis shieldem, kitérbe kell. Én nekem csak 10 shieldem van. Akkor én. Az engem nem érdekel 2 kókuszból. Téged miért nem érdekel a shieldem, te gonosz? Én kérem. Nem vagyok kapható de gyere már ki a házból. Én már itt vagyok kint, miről beszélsz? Hát, de kivettél a másik oldalra? Dave, ez érdekel? Hol vagy? A tűz? De mutag. Kell valakinek termoszkóp? Vagy ilyen izé, sniper? Nem. Ja, és ha már Mufitart elkezdtem, akkor igen, támogatni szupercset, szupermatis és tagsággal, tudtok, ez nem hangzott még el, ma nagy lent probléma. Lent a konyhában van, azt hiszem. Körmös ez. Mindenhova. Milyen tojás szegni? Milyen kozmetikushoz? Na mesélj, de hogy kezdődött, hogy értsen? Az egész, hogy ugyebár csináltuk a videókat, amiket igen. Már láttál, és Mufi lőtt egy képet, azt mondja, milyen random kép ez, és akkor mindenki írta, hogy tök szép, én meg írtam, hogy hát ez tényleg nagyon szép, mondom nekem, meg fél óráig kell keresnem, hogy melyik a jó profilom. Ja, nincs is. Viszont már utána menjünk be, srácok. Erre írták, hogy... Lehet, hogy erre írták, hogy akkor menjek el körmösre, és csináltassam meg a szemüldetet. De majd átküldöm azt a képet. Jó, várni fogom. Én azt hallottam a Janától csak, hogy a Mufi meg a John nagyon jó oltogatták egymást folyamatosan abba a chatbe. Nekem azt mesélte, hogy azon szakadt a röhögéstől. Há! Figyelj,
maradjunk annyi, hogy annak az lett a vége, hogy rendelt nekem egy olyan pólót, ami rajta van egy unikorn is, ami fingik, és ez a felirat van rajta, egy fingonívó. Hát nagyon jó, majd kérek egy fotót, mikor azt hordod. Majd megrendelt, de majd úgy is fogod hallani, vagy látni. Úristen, mi történik? Fellöktek! Azok nem ti vagytok? Ezek nem mi vagyunk. Nem. Én azt hittem, az az André! Halló, valaki, halló, Dave, fogd meg, vigyél el, segíts! Vigyél el, az a jó, ha meg se kérdezel, vigyed már! Vigyél meg! Azt a kör lesz. De jön a kör! Fussunk! Gyógyítalak, beszállsz a kocsiba és megyünk, Mufi. Szerintem tovább kell futnod. Itt vannak a háztetőn, Dave, le kéne őket lőni. Hol? Nagyon lovasak. Mert most híjeli az egyik a másikat. Ah, ma ott is van. A ház mellett, meg a... Gyere már, Revival, meghalunk! Jó, kocsiba, Mufi! Nem fogunk tudni senkit felszedni, magunk, mi se éljük túl. Gyerünk! Törd már ezt a szart! Indítsd már be ezt a szart! Gyerünk, nem! Lőjé hátra! Rezsolti, halljunk meg itt egy. Mindjárt kifogy a benzin amúgy. Istenem, mindjárt meghalok amúgy. Lehet, hogy... 5 HP-m! 3! 2! Áááá, ne csináld! Húzdé! A mai meccsek azok kritikál aluliak, igazi húsvéti. Nagyon jó. Halljátok, mi lett velünk? Nem így szoktunk játszani. Jön egy tank. Na, lehet tippelni, mi öli meg Dévet? Egy tank, a vihar, vagy random ember? Én azt nem értettem, hogy bejött a busz, és így senki se kezdett el sikoltozni. Én azt hittem, hogy az André engem fellökött, és mondtam is, hogy miért kell fellökni. Én azt hittem, az André. Várj, engem meg elütött valaki az autóval. Én meg repültem, leesek, és így nézem, hogy itt egy busz. De akkor már mindenki észrevett. Ne. Én kettőt leszadtam, mondom. Valakit fel tudok éleszteni? A Mufit fel tudom éleszteni, várjál. Meg a Zsoltot. Engem tud. Ja, valakit fel tudok. Engem vettél fel aztán. De hogy? Nem. Valakit ilyenkor fel... Ilyenkor nem mindenkit ébredt? Nem, csak akinek a kártyáját felvetted, de a Mufit írja. Figyeld. Igen. Nem csak a Mufi. Szerintem én. Én. Na ki élet fel, mert ugye visszamentem oda. Mondtam. André! De hogy? De ezt hogy? Az hülyeség. De hát a Mufit írta. Ezt hogy csináltuk? Fussatok vissza a körbe, nem? André, ez mi volt? Tehát, még a Mufiért vissza tudtok menni. Menjünk vissza gyorsan. De nagyon gyorsan menjetek, mert 20 másodperc is indul a kör. Megpróbáljuk. Amúgy a kör végén haltam meg, szóval ott lesz valahol. Csak siess, mert utána vissza is kell menni. Ez egy rossz ötlet volt egyébként. Nagban. Hát ezzel nem. Dave, kérsz húsvét, hogyha kinyosít? Igen. Az jó, benzin nélkül autóval mentek, az jó. Fordulatok is meg. Szerintem inkább fordulatok vissza. Nem, menjetek meg vele. Ne küzdj. Ja, ne küzdjek. Jaj! Meghalok, André, fordulj meg! Nincs fegyverem. Ne! Ezért megérte visszajönni! Üss el, taxi, gyere! Elütött! André, most már hozd le! Jönnek négyen mögötted. Ez kritikális, amit megy, Jézusom! Ez a mai show, gyerekek, ez szórakoztató. Úgy játszunk, mintha még soha nem játszottunk volna a Fortnite-tal. Hát már még soha nem játszottunk a Fortnite-tal. Már csak a default skin hiányzik amúgy. Na gyerekek, lobbiból megyünk. Én abba vagyok. Kritikán alul. Ne. Mi történik itt? Most jön a második kör. Váltok skin, biztos a skin okozza.
a chat, írjatok, léci! Köszönöm szépen, Zsolt! Írjatok 1-től 30-ig számot mindenki, és akkor úgy random berandomizálom őket. 27! Jó, akkor 27. Mondjatok, jó, 27 lesz a hős, a többire írjanak. Várjál, fentről 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, Amerika kapitánnyal megyünk, 17-es... Nem már, de legalább ő hozta Arjen meg innen rendét, a 17, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ezt a robot cuccot tesszük rá, 18-at írta a kora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, gyönyörű gyilkoló csákány, hátas az 26, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, és akkor megyünk föntről. 25, 26 pont az unicorn is, és a 4-es lesz a lezuhanó innentől, 1, 2, 3, 4, gyönyörű összkombó lesz, tollas Amerika kapitány robottal. Köszönöm szépen, innen folytatjuk. Bogit írjátok fel, kérlek. Akkor Bogival meg is van a második csapat. Felírtam. Igen, a harmadik csapatba felírhatom magam? Mert ugyan, még lesz írhatjátok újra majd magatokat, persze kb. Nyugodtan, nyugodtan, most úgyse vagyunk olyan húdesokan. Mármint, hogy vagyunk csak, akik játsszák kevesebben. Zsolt, köszönöm szépen, imádom ezt a zenét amúgy. Melyiket? A majdát. Körömre szelő, és az melyik Giftelt, elgiftelt azt az Armaged zenét. Ó, de jó. Én is azt használom, mert ami ebben van ilyen metal, az annyira nyomasztó meg ijesztő, hogy inkább kikapcsoltam, ami a Battle Pass-ben volt. Nézem, én nem redizünk. Ja. Spin bambú, Safi. Igen, ez a véletlen vett. Én még, amúgy még mindig tartom, hogy az Ariana Grande skin a legjobb, úgyhogy... Egyik legjobb. Egyik kedvenc Marvel szereplőm, Amerika kapitány. Na, hát meglátjuk most, hogy nem lövik szét Amerika kapitány. Reméljük. Vidám. Én Amerika kapitány szerintem elég közkedvel. Mondjuk én azt nézegettem, hogy majd ilyen kontrollert tartónak ilyen Grootot néztem. Tudjátok, aminek a kezébe teszed és tartja a kontrollert, hogy ne szana szét legyen a földön. Mármint asztalon. Olyan szarok vagyunk, hogy nem talál meccset. Hát, mert mindenki locsolkodni van, meg locsoltatáson. Hát én megpróbáltam visszamenni a kártyájásak, hát... Na. Hát a benzin drága volt. Igen. Figyelj, Dévin, ezzel a locsolkodásról vagyok, hogy fel se öltöztem, bezártam ja, az ajtót, és halottam. Bocsánat, majdnem azt hittem, hogy ide be nem jön senki. Ez félreérthető, hogy fel se öltöztem, engem mesztelen locsoljanak, lehozom a tusfürdőt. Hogyne, mert amúgy, Jézusom, mondj egy olyan lányt, aki mesztelenül alszik. Én nem tudom, hogy tudnak a fiúk. Hát én tudnék olyat mondani, de nem akarok, nem Jana, de tudnék olyan lányt mondani, aki mesztelen alszik. Régi ismerkedős múltamból. Nem akarom tudni. De nagyon jó. De nem igaz, mert lehet, hogy azért egy bugyogót felvesz, tehát azért végül is. Relatív. De amúgy nem, a legtöbben, azért tegyük hozzá, hogy a legtöbben pólóba alszanak és bugyiba, szerintem. Mi férfiak valljuk be, én legalábbis úgy szerettem, hogy én csak egy alsógatyát és nem kell póló. Ha nyár van, akkor meg főleg, mert meleg van. Amúgy miért sportágyban beszélünk ki a szépekről? Nem tudom, mert húsvét hozza magával. Nem tudom. Képzeld el, hogy így bejön egy ilyen 9 éves kisgyerek, és azt hallja, hogy az, hogy ki a nyálszik. Jó, hát már, most már azért a nézőnk nagy része az már kamasz, meg nagyobb, úgyhogy most már nem kisgyerekeknek szóló tartalmat gyártok. Váltottam. Alvási típusok. Én kérek elnézni. Sőt, olyat is tudok, aki meg Halloween-et szereti, én nem tudom abban mi a jó. Mármint tudom mi a jó, de az meg nem ideillő téma. Nekem ilyen egyberuhás Halloween-em van, és elég kényelmetlen amúgy. Köszönjük a belső információt. De ez amúgy ugyanolyan, hogy például, ha én meg ilyen... Én nem tudom... Jézusom!
Még nagyon sok, olyan volt, mint hallod, egy keselyű vagy egy sasmadár éppen landol. Itt vannak kettő! És... nem az a izé, hanem hogy például nagyon sok felnőtt is ugyanúgy, például vesz pizsamát, én is gondolkoztam rajta, de az meg nyáron öreg nagyon emberi. Meleg. Köszönöm. Télen nagyon jó. Tehát én pizsama párti vagyok télen. Ajajaj. Nem áll! Ja, bocsánat. Mi az, hogy Mufi megölt, az te volt? Mi? Nem. Húgom 10 éves néz. Igen, vannak még, van még tényleg, aki gyerek erre ezt az igyenem, figyelem tiszteletbe tartani és kevesebbet káromkodni, de most már azért növünk fel. Nem véletlenül van most jelenleg kevesebb adopmi. Ne tudjátok meg, a múlt héten 6-szor kaptam üzenetet ugyanattól az egy embertől. Lesz adopmi holnap? Lesz adopmi? Azt majdnem visszajöttem, hogy lesz, csak nem na, állam. És lesz adopmi holnap? Mikor lesz ez a szót, te büdös? Nem, már ez a szót nem. Adopmit vár mindenki. Lejjebb süllyedt a szint. Olyan betöltödik a HP, milyen 200 IQ vagyok? A sátorba? Aha, ráadom, hogy felhőzős felhőzős a HP. Na, szedjétek! Honnan? Repülök, bár nincs ott fegyverem, van a repülök. Ott 5 HP-je van. 5? Honnan tudod? Köszönöm. Voltam. Lesz adop még? De te igazán jó helyeket választasz amúgy mostanában. Jó, következőben ti válasz, vagy utána új csapat, de mikor jöttök újra, mert még gyertek ti is a következő csapat után, akkor utána ti választotok helyeket, csak ti. Javaslom, főülem Zsoltit újra. Jó, ezt így megbeszéltük. Zsoltit az autónál kidobom a fegyveret. Egyetlenül felvettem. És megjelent Zsolt, ujjjjj. Jó, hagyja csak, tele vagyok cuccal, úgyis. Én voltam Sotival, hátba lőtt. Tökjön nekem meg egy fegyverem csak. Ja, Máté ellenünk okay. Játszott, írja. Szegény. Ja, hát most annyira kevesen, érted, annyira kevesen játszanak, hogy még azzal is összerak, aki random a chatről belép játszani. Kell, hogy ilyen leradok egyet. Ez jobb. Amúgy van, aki ilyen elszórakozik, hogy stream sniper, és mindig tudom. Akkor hová belépni, amikor a streamer. Hát... Köszi. Szoktak olyat csinálni, de például a Norbert YouTube meg ugye úgy szokta csinálni, hogy megöltem az unokatestvéredet. Tudom, ő abból hív, aki tag, tehát nála fizetsz azért, hogy vele játsz. Én azért ezt nem játszom be. Ez mi, gyerekek? Ez micsoda? De ő nem is nézői játékokat csinál, csak barátaival. Melyik? Ez a hal, ez mi? Ez valaki mondja már. Melyik? Edd meg és nézd meg, mi történik. Megeszed és mindent látsz a környéken. Bra, Jézus. És ez meddig tart? Egy olyan... Ja, hát ez most már örökké így látod. Bocsánat. Én nem lett kikapcsolom. Ott egy ember, srácok! Megtojásozom. Ott szökik a bokorba. Jó lenne almóm is. Ott van a fánál. Nekem sincs. Mindenben van egy három. Már lassan menni kell befele is. Akkor is lepuffantalak, na azért. Ne lopj be a killt! KS. Nem a... Dave, ez nem lol, tehát, hogy így nem harapunk embert le, hogyha ellopja a kilt, jó? Jó. Ezt valam kell nem. Csinálni. Kajs. Az a baj, hogy volt olyan mufi, képzeld el, biztos lehet, hogy pont itt volt, hogy nem volt-e. Annyira hisztizett a srác, aki előtt beloptam véletlen a kilt, hogy kilépett, és izé mondta, leiratkozok meg, milyen szemét vagy. Hát igen, te büdös vagy, le kell iratkozni rólad, elloptad a kijét. Azt mondja a Máté, hogy jön ide egy lila line skinnel, de akkor ne öljünk meg Máté, tehát hogy most benn vagy a játékba? Én véletlenül megöltem, azt sem tudom ki az is így, az én vagyok. 106-os vagyok, na Mihály, gratula, szép. Jó, Mátét most ne öljük meg, de hát a lila line skin ez még eléggé relatív.
Az a gond, hogy a Steam Apple-esnek lesül, ha nem öljük meg, és az bannolás. Ja, hogy azt bannolják, igen. Hogyha nem öljük meg. Oh. Aha. Igen, a Steam Apple-esnek minősül, és akár fél évre is. Akkor megölünk, Máté, bocsáss meg. Fél év a minimum, azt hiszem. Jöhetek, mert mindjárt megyek, de akkor sajnos nem tudsz jönni, szóval. Mihály, mert már várakozó csapat van. Ugye mindig akkor tudunk felírni, amikor érkezel, és ha nem érsz rá, akkor ne jelentkezz, mert az idő. Tehát hogy sajnos akkor most kimarad, de ne aggódj, lesz Fortnite bőven, másik héten is. Holnap pedig kis csuklódobásokkal a Let's Go Pikachu-t fogjuk látni, ahogy Dave-nek a karja leszakad, és agyvérzés fog kapni, ha lemerül a pokélabda. Ha valaki amúgy egy nagyon véletlenül talál amúgy, az így sikítson, jó? Csak ne söti amúgy. Úgy, mint Jana a dalba? Mihez kéne amúgy? Igen, akkor plusz pont jár. De milyen szép dal az? Mufi, mihez kéne amúgy? Mindjárt mondom. Hoppá. Egy, bazd meg! Hey! Bocsánat! Ehem! No. Nevet fő. Megyek átöltözni, majd rendben, nyugodtan foglalkozz a vendégekkel. Köszönöm, hogy itt voltál, meg a apudat is üdvözlöm, meg még egyszer áldott húsvéti ünnepeket anna az egész családnak, és akkor majd visszaírok, láttam, írtál, egyeztetünk a sajtótájékoztatóról. Ne fáradjél, fussál már hát. Én is próbálok futni, amennyire tudok, és mindenkinek áldott húsvétot. Amúgy se hosszú lesz a live, ott egy ember! Szakálla volt Kender! De ez nő. Attól lehet szakállak. Igen? Miért fogy ki állandóan az ammó, mikor lelődnél? Dave, amikor harchoz kegyetlen vagy amúgy. Megvan. Already pisztom. Én mindig ilyen távoli támogatója vagyok Dave-nek. Ott egy ember, és már fordulok rá. Hogy köszönöm. De most amúgy előttem vagy, Zsolt. Látlak. Tudom, de akkor is fordulok rád. Ott egy ember, látod ezt? A víznél. Yeah, találtam lőszert, az is izé volt. Shotgun. André, rád lőnek, vagy halusztam? Halucinál szerintem. Mert még rám nem lőttek, ott a lút. Mi lőttünk a Zsolttal? Nekem én a lőszer. Nekem csak az aranyat kell. Az egyiket nevet föl, légy szíves. Jó, én az aranyat szerintem, Zsolt, a lőszert viheted? Hát csak az övét elviszem, azt készezzem, csak jól leszek. Aknavető, elviszem. Dave kezébe aknavető, gyerekek, az merész. Az jó fegyver, Mufi, az, vagy André, amit eldobtam, én azzal szeretek lőni. Már Mufi lettem. Hát, elég fura lenne. A hajon kívül semmi más nem hasonlít az kínre. Figyelj, lenne azért pár utálód. Meg ilyen fingósnak fognak tartani, meg ilyenek, de ha neked ez az élet kell. Igen. Egyébként majd a mai videóban, a premierre, a boxnyitásban lesz egy olyan dolog, hogy majd szavaznatok kell két étel közt, hogy mit egyek. Majd remélem azt szavazzátok, amit jobban szeretek. És rájön a cifra, fokás. Nem, két normális, de nem spoilerezzem le, két olyan kaja, amit szeretek, csak Jana azt fogja csinálni, amelyiket megszavazzátok. Hát, ha egyikhez nincs itthon semmi. Azaz. Amúgy tényleg nincs itthon az egyikhez semmi. Hogy hallód? Várj, átjövök, megnézem, hogy... De megsúgok egy titkot, a másikhoz sincs. Ne régedjünk meg ennyivel. Viszont van itthon kókuszkrémes, kókuszreszelékes gofri. Ha valaki kér. Gyűlölöm a kókuszt, úgyhogy ez ilyen. Nem szereted? Én alapvetően nem szeretem annyira, nem, de a kókuszos sütiket szeretem. Valaki lő. Várjál, becélzom. Tűz! Aztán lelőttem a fát. Ugye? Megvan. Dég, mi volt ez? Remélem valaki látta ezt meg launchert. Tudom, gyönyörűséges volt. Oké, okay, szia Anna, köszönöm, hogy itt voltál. Oldalból, premierbe. Legjobb. Van valakinek rakéta betőbe? Azon mondja egy vacak. Halli, Zsani, ez a szó. Tessék. Mindjárt megnézem. Várj, akkor visszaveszem.
Köszi! Mindenre számítottam, csak arra nem, hogy nem fel fog pattanni. Néztem is egyébként, mi pattogott. Én voltam. Én! Ja, amúgy jól állunk most. Most ez az első meccs, ma gyerekek így cirka 6.-7. meccs, hogy jól állunk. Valakinek van sniper, amúgy a szóljon. Van 6 darabot tudok adni, ha érdekel. Ó, hogy mi jött ide ez a... Ha kimegyük a körbe, érdekel. Ja. Gyertek, kocsim van. Na itt meg egy ember, azért le akarom lőni. És elüti! Én szeretem elütni az időt. Ja, meg az emberek. Habadum, Trish, nem engedett fel. Ott van a hegyen! Már várják rá, nyugi. Oké, itt van. Lövöm. Boom! Köszönöm. De jó volt pont, na végre telibe lőttem valakit aknavetővel. De a régit jobban szerettem, amit nem így fentre megy, mert ez csomószó fának megy. Az RPG. Igen, az volt a jó. Aki pedig még nem tette, dobjon egy hatalmas lájkot, az újonnan érkezőknek pedig áldott kellemes húsvéti ünnepeket kívánok egy jó kis lövöldözős játékkal nyilván. Milyen barátságos játék. Ugye karácsonykor is ezt kell tolni. Csendesély, puff! Már nem az. Már csendes. De kérdezed, hogy gyerekek, most karácsony alkalmával. A Bogi a kövi csapatban lesz, ugye kérdezi közben. Igen, én nekem is az lényeg. Igen, most mi ki lesz a kövi csapatban. Az S Gabó talán, vagy nem biztos, hogy Gabó. S Gabó, de. A Máté és a Bogi. Lelocsollak, André, boldog húsvétot. Ja, várjál! Köszi. Zöld erdőben, Fortnite. Kapsz tojást, foss rál. Vigyázzál magadra, rálocsolom hajadra. Spritz. Tojásom nincs, neftes vadgyalom volt. Az, jó, köszönöm. Nagyon szép volt. Ez piros tojásnak megfelel, nem? Zsoltik küzd, gyerünk. Ja. Lövöm, nyugi van, lövök oda, démon elő. Mennek a rakéták, a rakéta csapat úton. Itt az aranyveréb. Kirakétáztam magam. Itt nagyon sok a lúd. Ember. Úristen! Srácok, már csak 5 vannak rajtunk kívül. Az vagy egy squad és egy ember, vagy pedig más felosztásban. Vagy 5 különböző ember. Más squadból. Igen. Annak nagyon-nagyon pici esélye van. Tehát így van lőszeri, szóval ezért nem kell aggódni majd. Ó, 12 rakéta ammót kaptam. Ezt még megnyerhetjük. Mi ez a feltételes mód? Itt egy repülő. Egyik itt van lánc. Akar valaki repülni? Repülőgép. Hát a jetpack vagy mi. Ha valaki rakétával rád lő, akkor az úgy becél, mi lesz? Jelöljétek hol vannak és lövöm a rakétát. Ott repül egy André meg a madár. Ott repül egy André meg egy madár. Szállj el kis madár. Anyád! És te a madarat szeretnéd leítélni, vagy az Andrét? André, repkedj és becélozla. Oké. Okay. Hol vagy? Kilövi! Hol vagy, André? Várjál, nem látlak. Tehát lerep, kilövöm én. Fenébe. Miért akarok engem mentani? De így ellőtte a levegőben, nem érzékelte Andrét célpontnak. Hát, mert velünk csapattársat nem igazán rakétázunk, mi vagyunk ennyire elmebetegek. Jó, ez a küldi megvan. Jó, viszont figyeljetek város. Arra oda, hogy mindjárt jön az ellenség valamerről. Város! Ezt mondogatom, ott vannak! Arra, benne. Ezt hiszem, miért mondod annyi szó, hogy város? Falu. Putri. Megvan. Szegényke. Lövök oda, figyeld. Tűz. Kicsit távolabb célozzá. Oké. Okay. Van még 8 töltény. Arra is fut. Ott szórd meg, nézd. Ott is. Oké.
És az utolsó jönne és hátba vágna minket. Ott jön, arra fut meg. Kapott egyet. Arra én megyek rá. Kapott. Jó, most már nincs útba a fa. Az nokkos, az nokkos. Aha. Szép volt, André. Elfogyott. Támogassat a távolról, meg azt meg. Elfogyott az ammó. Ott van egy nokkos szunci ember. Nice! Tízi vin. Azt is voltatok. Végre egy győzelem. Igen, be rájöttem már, mikor kilövögettem, hogy nem oda kell. Na, visszatért a normális állapotunk. A végre egy győzelemre kell zárni. Igen, akkor még titeket is írjanak fel. Mufi, felírod magatokat így külön csapatban még a kövi után? Ja, még egyszer felírjam így ezt az egyszer. Így, és csapat. Akkor jöjjünk így még egyszer, ha jó, akár zárónak, nem tudom még, hogy haladunk majd. Jó, jó. Kocsáják el. Eszek egyet. Mit eszel? Ah, megyek eszek valami. Szia! Köszi! Na, akkor most jön a Bogi. Az Esga... Nem André, átment az Andréra Esgabó. És ki a harmadik? A Máté szerintem, nem? Majd azt írjátok meg. Szia Bogi! A Máténak mi a neve? Mert azt hiszem ő a harmadik. Ez egy jó kérdés. Legalábbis én nekem úgy rémlik. Hát elvileg Mufiék felírták, csak... A Spider Ox lenne? Aha, Spider Ox, jó. Jó emlékeztem. És itt van! Bogitól kaptam születésnapomra a muffin, bár a hazautón a neve betűk lekoptak. Jana mondta. Mert ráírta nekem, hogy Dave, úgyhogy egészségemre. Na. Na. Visszahallom magam vagy Boginál, vagy Máténál. Most? 1, 2, 3. Hallom magam nagyon. Várja, próbálj állítani valami. Füles. Máté, Bogi, beszéljetek, léci. Most jó? Nálam, oké. Okay. Akkor a Mátétól hallom vissza. Vagy akkor csak puszta tolkon legyél. Rendben. Meg kicsit hangosabban, mert nagyon halk vagy. Azt item shopba szinte gyönyörködök, amíg fenn vagyok Fortin. Vannak nagyon jó skinek, mondom, én a Boholcon is gondolkozok, a Red Jaden is. Ez is, ez a neonos is nagyon tetszik. Ja igen, új csapat, új skin. Gyorsan írjatok most nem nagy számokat, most csak 1-től 10-ig, most kevesebbet lépdelünk. 1-től 10-ig jöjjenek a számok. 6. Oké, innentől lépünk 6-ot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Igen. Na, Loki-val megyünk. 6-os lesz, 8-as lesz a hátasunk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na a Naruto-nak a cucca, 6-os lesz a csákány, 1, 2, 3, 4, 5, 6, gyönyörűek leszünk, itt a színt átállítjuk inkább kékeszöldre, a glider pedig 3-as, amit a kora írt, 1, 2, 3, gyönyörű, ezt is így kék, ez még jól is néz ki együtt, és még egy zuhanó számot kérek, és megyünk is. Bogi, mondj egy számot 1-től 10-ig. 4. Jó. 1, 2, 3, 4. Nem is néz ki majd így rosszul? Na nézzük, mehetünk. Na. Jó. A Red Jade emlékeztet Demon Slayerre. Lehet. Na, Loki-val nem is nagyon játszottam, mert én nekem sose volt kedvenc karakterem. Csak ugye Fortnite crush volt. Igen, tudom. Viszont Bogi meg nagyon nálam szereti. Ilyen. Igen, ezt gyakran használom. Látom, neked tetszik ez a tojás áldomos. Nagyon. Na, jó. Látom. Figyelj, Mufitó kaptam. Nagyon aranyos. Én most ezt a macskás zenét vettem meg.
egyik legjobb, most én is beállítottam, azt láttam, hogy benn van az item shopban, mondom, ma azt szóljon a háttérbe. Igen. Írja Máté, hogy akkor nem nagyon beszél, mert ugye víz hangzik. Oké, rendben. Ja, azt mondtam, hogy most a ti jelöljetek helyeket. Aha, jó, rendben. Ugye, kitalálom. Ha meg ez van föntletével, Mufi, úgy én nem nagyon szoktam lépegetni köztük. Ameddig nem kapok új emotot, addig sokszor azt fogom használni. Na, jelöljetek. Hova? Oké. Na és nálad voltak locsolni, Bogi? Nem, majd csak holnap lesz apu, meg sógorom, ennyi. És te hogy állsz ezzel a locsolkodós, húsvétos dologgal? Mindig megkérdezem, aki éppen beszél és játszom. Hát, mindig is szerettem, de örülök annak, ha nem egy vödörvízzel fognak leönteni. mindig örömmel fogadom, és bízok abban, hogy továbbra sem hervadok el. Hát ez így van, ne is hervadjál. Hát nem szeretnék. Hú, itt sokan lesznek, készüljetek a harcra. Ó, de jó, helyet jelöltem ki, nagyon ügyes vagyok. Hát én néztem is, hogy közel van a kezdőhelyhez és város. Lehet az itt... De azért próbálunk túlélni. Figyelj, Zsoltékkal is az első két meccs nagyon gyorsan véget ért. Nem azért, mert nyertünk. Nincs is még fegyverem. Nekem vanni van. Sírva fakadok. Csak nem a legjobb. Á, itt van egy. Nem baj, mindent megteszünk. Túléljük. Igen. Jó eset, megpróbáljuk. Jó, egyet nokkoltam. Lő a társa. Ezeknek honnan van más hír, ugye? Jaj. Ez így nem jó. Inkább menekülök innen. Ott a társa. Ott szökött. Júj. Dév utána szökik. Megyek. Kapta! Bokron keresztül eltaláltam. Ó, ő megvette ezt a Jade skint, vagy mi a neve ennek a ninjának. Itt mászott egy... Alapból van most 50 shielded, és tényleg. Mondom, honnan van ennek shieldje? Hát nekem még nincs, mert leszették. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, óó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 
megyek, mert nekem most csak ilyen falatni volt. Ide. Rohanok. Többieknek nem kell, ja? Nem tudom, hogy ők itt fel tudtok fürdeni. Jó, nekem annyi fajta fegyverem lett gyorsan, én jó házra szálltam. Gyorsan felszedegettem, ahogy futottam a lépcsőn. Köszönöm, Bogi. Na jó, szívesen. És Jana, hogy áll a locsolkodással? Nem szereti. Nem? Ó. Nem. Én nem is nagyon tartjuk, hogy nem tudja, hogy holnap majd én meglocsolom reggel. Ja, hát majd meglepetés lesz. Egy vödör vízzel, nem? Á, nincsen vödröm. Ennyi a probléma. Jó. Akkor legközelebb Donétból azt kell venni. Igen, tessék srácok, donételjetek vödörre. Szükségem van 600 forintra, vagy nem tudom mennyi egy vödör. Biztos, hogy olcsóbban is találsz. Majd kínaiban, ott akciós. Nem tudom, amúgy vödröt tényleg majd szereznem kell, viccent félretével is, mert nem egyszer volt, hogy voltak szerelők, és akkor mondta, hogy vödröt tud adni a szereléshez? Nem, nincsen vödröm. De felmosó vödrünk sincs, kicsavarható felmosónk van. Jézus Mária! Vödör hiányunk van. Tudod, felnőttként jött rá az ember arra, hogy szükségünk van vödörre, meg létrára. Létránk se volt. Én keresem, hogy hol a Bogi. Itt vagyok, de majdnem meghaltam, szóval... Fel kéne szedni, a Mátét megölték. Ja, hát tankkal. Háfém van. Hú, ez szerintem rövid meccs lesz. Igen. Áh! Ne. Aha, jó. Ez végig lesz. Hát ez lesz egy gyereket. Rip. Nem baj, hibáinkból tanulunk.
mármint én, nem ide szállunk. Megölöm magam! Ne másról jön meg! Nem bírtam megölni magam. Hajrá, Gabó! Gabó, hozd le! Ha tudsz, szedj össze minket, csak éltünk. Ha már ilyen lúzerek. Nekünk van egy törött vödrünk, kölcsön adhatom. Hát sajnos nem, a töröttel nem megyünk sokra. Nem, amúgy csak mindig elfelejtünk vödröt venni, az az őszinte igazság. Hogy mindig elmegyünk boltba vagy valami, és akkor mit nem, mindent megvettünk, de a vödröt, azt úgy képzeljétek, hogy kb. Szerintem február óta tervezünk vödröt venni. Látjátok, szülinapomra hoztatok volna egy vödröt. Aj, miért nem mondtad, basszus? Kire lesz még karácsony, úgyis mindig elfelejtem. Vagy mangusta találkozóra. Jó, vaj. Nyárra, igen. És mindenki hoz, akkor lesz 25 vödröm. Figyelj, 40 fokban hasznát is vehetjük. André írja, visszajöttem, látom, hogy ez a meccs is jó. Igen, nagyon jól állunk. Ennél jobb még sosem nem, de most nem én választottam a szálló helyet legalább. Jó van. Következőben te választod. Nem, következőben a Máté választ. Vagy a Gabó, okay. Valamelyik ő. Jó. Utána meg az újabb csapat az André, és ott pedig majd az André és a Zsolt vagy a Muki. Jó, de én fémvödröt fogok hozni, 10-20 kilósat. Persze a cipelje idáig nagyon kedves. De rendben. Azt a nyulat. Oh. Nem baj. És tényleg mi van az asztallal? Ma délutánra harasztottuk az összeszerelését, úgyhogy... Túl kérdezés akartam, hogy na. Azt mondta Jana, hogy tegnap nagyon sokára értünk, ma délután lesz, majd úgy lesz, hogy nézzük vissza, csináljuk a fesztivált. Egyetlen normális zenés műsor jelenleg, ami kultúrált, és a közben fogunk szerelni. És akkor jön a második kör, megvárok mindenkit a lobbiba. Addig is item shopom, ha használja bárki bármit vásárol magának, ajándékba bárkinek, akkor írjátok be, vagy ha nem vásároltok, akkor is mongufta kötőjel, de megköszi. Megyek vödörgyárba dolgozni miattad, Dév. Jó, és hozzá nekem egy vödröt a vödörgyárba. Van olyan, hogy vödörgyár? Nem hiszem. Nem hallottam még róla. Én se. Vagy csak azért megyek én is majd vödörgyárat keresni. Ó, ne nézd, hogy ropja, vagy hogy viszálja, hát ez nem annyira illik. Még mindig nem érkeztem vissza. Ó, akkor megvárunk, várjál, azt hittem, hogy már itt vagy, mert ugye nálam meg nem jelzi. Ja. Coin, dob fel a pénzt! Hopp! És milyen volt a cirkusz, ha láttam, hogy tetszett? Nagyon jó volt amúgy, nagyon jó volt. Zsolt, mivel nem igazán volt lehetőségem mondani, utólag is boldog névnapot. Én is boldog névnapot kívánok, én nem tudtam, hogy akkor tartod, de vagy többször van-e Zsoltnak. A héten volt elvileg. Na be, majd már itt Bogi. Nem értem, miért ilyen lassú. Megvárunk. És amúgy voltak állatok is, vagy csak emberek? Kettőfajta állat volt, ugye a kutyás produkció újra, az rengeteg kutyával, két külön kutyás produkció volt, meg volt egy liba, vagy lúd. Na. A bohóccal volt a lúd, eldugta a gatyájába. Igen. Jó volt, de itt most főleg inkább ugye abba segített, hogy akik az ukrán területen tanulnak cirkuszosok, azokat befogadták és közös produkcióként építették. Arról is szólt az egész, hogy úgy indult, hogy háború, jön a helikopter, a tank, meg minden, le kell feküdniük, elbújni, utána menekültek, akkor, bármint úgy menekültek, hogy volt pizsamás rész, hogy nincs hol aludniuk, tehát hogy erre építették ki. Nagyon aktuális és merész. És most nagyon azt sok csinálom, hogy... ukrán és orosz fellépő volt együtt. Sőt, volt egy család, ahol anyuka orosz, apuka ukrán, és a kicsi lányuk az ilyen 6-7 éves, ő is szerepelt a kötélen. Szia, azt Florida, Equestrain. Kilépek, mert lehet, hogy kifagyott. Jó, megvárjuk Bogit, nyugi, addig item shopozunk. Aj, kajak, tudtam, hogy valamit tegnap elfelejtettem, pedig Manin streamében volt említve a Zsolt névnap. Én is elfelejtettem, de azért mondom, hogy én is bocs. Annyira nézegettem az item shopot, hogy meg fogok venni valamit. Azok a bohócok is jók, de nem a sima verziójuk tetszik amúgy, hanem ez. Zombi bohóc. Elég kellemetlen, hogy kiengedni Salé. Nem is csinált még ilyet soha. Megvárunk. Régen a villőnek ez volt a főszkinje, emlékszek. Most
Külön csak egy 800-at. Az a baj, hogy őszinte leszek veletek, én a bundle-öket szeretem megvenni, mikor két skin van együtt, minden együtt, mint így. Ez is például így 2008, amúgy meg 5100-ból jön neki. Csak nem tudom, hogy mit hoznak be, amire azt mondom, behoznak mondjuk egy anime csokrot vagy valamit, lehet hamarabb venném azt. Ami egyébként azt hiszem várható, Family Guy-ja lesz kooperációja, ha jól olvastam a Fortnite-nak. Vagy szétlőhet egy Stewie-t vagy Peter Griffin, nagyon vicces lesz, nem tudom. Én nekem az picit fura, hogy behozzák. De azt lehet, hogy nem csak valahol olvastam. Az a baj, nem tudom a cikkekről eldönteni, a fele igaz, fele nem. Bogi elvileg visszatért. Nem, csak akar visszatérni, bocsánat. Hol a Bogi? Megvárjuk. Lehet még nem tudja. Az anime skin 1200-ért nem rossz, de nem veszem meg, már nem akarok erre költeni. Anime skin melyiket mondod? Hol van az anime skin? Vagy nekem az már megvan? Én nem látom, gyerekek! Nem a nyuszis részen. Ja, értem, hogy az megvan! Akkor még a Bogit megváltuk, Mainframe az a neve. Ja ő! Nem. Vagy ő rá mondod? A Zoe-ra? Na, Mufi kedvéért behozzuk. Köszönöm Zsolt az ajándékot. Ezt is. Mit kaptál? Ezt. Várjál, mindjárt nézem, behozzuk a nagy sárkányt. Ez maradhat. Igen. Ó, ezt a nyuszisat? Aha, ugye köszönöm Zsolt. De jó. Nagyon kedves volt. Én meg köszönöm, ha használtad a support creator-t. Ó, mi mindig használjuk. Szuperek vagytok. Hulla hopp. Na, menjünk. Ó, tetszek a Mufinak, mondja a karakter. Na, mehetünk. Megpróbáljuk a második kört kicsit hosszabbra tervezni. Jó lenne mondjuk egy végigmenőset. Igen. A mész, hogy tömi magába fokkon. Azaz, várjál, hagyd tömje inkább. Inkább tömje, az jó. Egyé. Ezt is kaptam valakitől a popcornost, arra emlékszem. De jó. Láttam, mit írtál Zsolt nekem priváton. Én tudom. De titok. Na. De a reakció annyi, hogy tudom. Attól független ez van. Na. Akkor most megkérem a Mátét vagy a Gabót, hogy jelöljenek ők messzebb. Ne az elején szálljunk, mert akkor megint game over. Na, behoztam nagyon sokan, sok streamernél láttam, hogy szeretik ezt a pálcát, ezt a csillagost. Engem ez a Super Mario-ra emlékeztet egy picit. Na, akkor melyiknél szálljunk, a messzebbinél? Máténál vagy Gabónál? Nekem jó Máténál, sárga. Jó, akkor sárgáig megyünk. Ez nem ez közel van? Ez van. Ne tegyétek már ilyen előre, léci. Ki ne ugorj, megyünk messzebb. Nem ugrok. Oké, látom, hogy össze-vissza nyomod. biztos. Amikor mentem alapon hazafelé pénteken, akkor is eszembe, hogy popcornt vinnem kellett volna haza. Ja, a moziból. Hát én megkaptam a Kiki popcornjának a felét, mert nem bírtam megenni. Én egy nachos tettem, ugye?
De amúgy nagyon jó, voltam. Minden spoiler nélkül nem mondunk semmit, mert most nagyon felkapott a Dumbledore titka. Spoilerek nélkül nektek hogy tetszett, Bea? Mert láttam, tegnap azt néztétek ti is. Én meglepődtem, én nem vagyok nagy Harry Potter fan. Láttam a részeket, olvastam könyvet, de messze nem mondanám fannak magam, annak ellenére tetszett. Vigyázzatok, bejöttünk piros területre azok NPC-k, amik lőnek. Igen. Mert mindjárt megyünk kijebb innen szerintem. Nem tervezek hosszabb itt maradni ennyi emberhoz. Egyet megöltem. Jó. Futi futi. Ja, van ilyen küldetés, hogy ezekből meg kell ölni. Akkor viszont várjál, meg kell ölnöm háromat. Kettő megvan. Ne fuss már el! Van még? Még nekem egyet meg kéne. Ja, megadta. Jó, jó, jó. Valami nagy boss hangot hallottam. Jó, de ezek jönnek sorra, látod? Jaj. Igen. Hú, a fegyver. Ez gáz. Hol van? Kéne nekem. De meg nagy heal megvan. Ölhetjük végül is őket, ez is egy feladat. Persze. Csak bejöttem még. Jó, jövök én is most már hozzátok harcolni. Közben jön egy, ott van egy háttal. És mindjárt jön a boss szerintem, mert most azt hiszem második adag 10-est töltjük meg. A 60. Hol? Ott jönnek hátulra. Látom. Ott egy nagy életű csávó. Óvatosan. Gyönyörű. Hú, de adja. Ez az igazi harc, gyerekek. Ja. Ez menő volt. Igen. Hú, de lefogytam. Azt írja, ilyenkor játékon belül segíteni kell az ellenállást. Vov, milyen fegyók. Azt dobjuk el a kéket, szerintem mindenkire ráfér. Igen, megyek. Meg még itt egy aranyfegyver, abból vigyél szerintem, Bogi. Elvisszük. Na, ez szép volt, GG! Ez tetszett. Jaja. Ügyesek voltunk. Tesóm még elmentek nélkülem megnézni, de nagyon nem zavar, nem voltam rá izgulva a filmre, pedig jöhettél volna velünk, látod. Ez ilyenkor játékon belüli event, segíteni kell az ellenállást. Ó, köszönjük az infót. Ez nekem nagyon bejött amúgy. És akkor lehet egy társunk, ő velünk van? Azok szerint igen. Kaptunk! Háromat is kaptunk! Vagy ők most csak buliznak? Jönnek velünk, vagy buliznak? Nem, ők buliznak. Megyünk, aztán meglátjuk. Nekem ez tetszett. Most jó, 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 érdekes volt ilyen helyen szállni, bár azért mellettünk szóljon, hogy találtunk gyorsan fegyvert. Amúgy ez csúnya vég lett volna, ha nem találunk fegyvert. Viszont szerintem autóval menjünk beljebb majd, mert jön a kör nagyon. Hali Gamer Rimmer 18. Jössz, Bogi? Aha. Mehetünk két autóval. Akkor Gabó, szállj be Mátéhoz, vagy hozzám, nekem mindegy. Csak utána induljunk beljebb. Oké, okay, megy a Mátéval, Bogi meg velem, gyertek! Igyekszem nem teljesen összetörni. Ó, van nitrónk! Igen, ez jó fajta. Ez jó fajta. Azért ilyennel száguldozná ott kint, élet, való életbe.
nézzének az emberek, hogy ez mit képzel magáról. Kipróbálná amúgy sportkocsit? Persze, simán. Hát azt nézem, hogy fel lehet-e bérelni, azért lassítottam be. Gyorsan megnézem. Nem csak halat ad, meg nagy sigedet. Mehetünk tovább. De a többiek nagyon előre mentek, most látom. Szia Katisza! De szóval be nektek, hogy tetszett a... Hogy tetszett a film? Öt egy ember! Sok ember! Megyünk innen, nehogy kint menjünk volt. Menjünk szerintem. Nem okok. Persze lőjetek szétek. Azt csináltak. Próbálok a Gabóékhoz ide jönni. Ugorj ki! Szép lepuffantás volt. Kapta az animés csaj. Viszlát. Hello. Most amúgy itt hasítunk, tehát most nem menekülünk a harcoktól. Hanem szépen belefolyunk. Igen. Nagyon tetszett, kicsi meg megint meg akarja nézni valamikor. Szerintem is kétszer nézhető legalább. A Dumbledore. Há, én akkor menjünk. Oké. Okay. Nekem is nagyon-nagyon tetszett amúgy. Vigyünk az autót itt. Jó, csak kevés lesz az üzemanyag, de valameddig vigyél el, Bogi, jövök. Vegyél fel. Meg vagyok, mehetünk. Azt szép. Én addig dezodorozom magam. Jó. Kifogyott? Aha, igen. Menjünk. Legközelebb hoznunk kell egy benzint. Várjál, itt a motorcsónak vagy, az lassabb? Na, itt vagyok mindjárt a körbe. Ó, au. Előre akartalak lökni, nem jött össze. Semmi baj. Használjon ön is stiftet, hogyha büdös a hónalja futás közben. Stift. Köszönjük a reklámot, hallottam. Igen. Ú, neked nem is mondtam, hogy ma majd lesz egy nagy boxnyitás a csatornán, vagy nem tudom, itt voltál-e. Nem hallottam, de most már tudom. Na, születésnapomra a legnagyobb zsákban macskát, ami 20.000 forintos, azt nyitottunk itthon. Mi is ezt mondtuk, és annyi spoiler, Janának is tetszettek a termékek, úgyhogy nem szar. Én féltem tőle, hogy, hogy lehet nagyon jó is, de lehet nagyon rossz is. De ez az, amit mondott, amikor találkoztunk, ez a geek. Aha, igen, azt szeretett aha. volna. Aztán mondtam, hogy figyelj, akkor legyen úgy, hogy Zsoltó is összeget kaptam ajándékra, akkor meg lett ugye itt a 3000-es donét, apukám is összeget küldött, mondom, figyelj, akkor vegyünk egy legnagyobbat, máskor soha nem vennék ilyen drága boxot, ez egy nagyon menő videó lesz, és akkor mondta, hogy akkor jó, akkor vegyük meg, és akkor tegnap már fel is vettük videóra, ma pedig jön majd délután premierbe. De jó, na, kíváncsi leszek. Én nagyon elégedett voltam. Összösszegbe 20-at költöttünk, és 31.000-ből jön neki, ha különveszed a termékeket, megnéztük. Hát igen, így jobban megéri. Igen, mondjuk figyelj, az egy pozitívum, hogy azt hiszem 8, 9 vagy 10 termék volt, abból én kettőt nem vettem volna, a többit bármikor megvettem volna, úgyhogy nem volt csalódás. Na. Akkor kíváncsian várom, és akkor délután? Délután, nem tudom még mikor, mert Jana mondta, hogy majd úgy szeretné, hogy ő is tudjon csetel lenni. Mert ő vágta, tehát itt most sokkal jobb minőségű videó lesz, nagyon sok poénnal, mert Jana dolgozott vele 6 órát vagy 4-et. Hát igen, a minőségi szórakoztató tartalom nem annyi, mint Dévcsian felveszi, vág rajta 3-at feltölti, hanem van vele meló. De mondta, hogy nagyon szívesen megcsinálja, az ő ötlete volt. Ajaj, itt vannak. Látom. Bérelhető vagy? Nem vagy bérelhető? Ezek fent vannak valahol. Tetőn. Véletlenül rosszon állt a gombom.
Ó, itt a jetpack repülni. Valaki akar repülni, vigye el. Szép. Na, be nem tudok beleszállni. Nem. Na, ez a meccse egyébként, mint jó meccs, elégedett vagyok. Eddig nagyon én jó. Én is. Sokkal jobb. Kellett ennyi idő, amíg felébredünk. Hát ha majd visszanézed az első négy meccset, nézd vissza, kegyetlen, amit műveltünk. Visszamentünk a másikra a viharba, de meghaltunk közben. Tehát ez nagyon vicces volt az első négy meccs ma. Meg a tank is volt. Azt lőjed. Szép, most kiugrottak. Á, lesz egy gyerekek. Help. Egyiket azért soroztam. Nagyon szép volt, Bogi. Itt vagyok. Nem én voltam a Gabo. Ja, gyógyítsatok. Ha többen jöttök, gyorsabban gyógyulok. Köszönöm. Vigyázz, dobálják a bombákat. Ó, hogy a retek egyen meg téged. Áááá! Á, megint leszedett. Szép. Vigyázz, meg itt oldalról lőnek. Ott, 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 ott. De számból is mindenhonnan, az a baj. Hát én meg fogok halni, még kérdezni is tudom magam. Én próbálok valakihez jönni. Jó. Vigyázz! Na igen, belefolytunk a legnagyobb harc közepébe konkrétan. Jönnek ide! Na már! Itt, hogy rajtam múlik, gyerekek. Ugrászott, nem tudott erre. Azt próbáltam. Meg lőni. Hajrá, Bogi, te maradtál. Nem. Ez a második körünk volt, vagy első? Aha, második. Nem baj, attól függetlenül ezt nagyon éltem, ezt a meccset. Ez nagyon jó volt. Na, meglátjuk, hogy lesz-e idő még egyre, akkor akár maradjatok még következőre, okay, és akkor most jönnek újra a Zsolték, aztán ha lesz idő, akkor még ti is. Írd fel addig okay. Újra magatokat, köszi. Köszi, köszi a játékot. Mindenkinek köszi. Na, akkor visszatér az első csapat. Igen, André. Illetve Mufi. Ezt most ki kell használni, hogy ennyien vagyunk, szerintem normál hétköznapon meg majd megint az lesz a tipik, hogy lesz 6 csoport, és akkor majd nem tudtam megvárni, miért sose kerülök sorra. Most ezt kielvezzük, hogy két csoport váltogatja egymást. Kis csoport, nagy csoport. Addig írjatok számot 1-től 10-ig, megint cserélünk skint. Most csak Mufi kedvéjébe raktam egy körre ezt. De most azt mondja, hogy öreget legyen 5. 5. Jó. És a többiek írhatnak számot, legyen 5. 1, 2, 3, 4, 5, akkor a legutolsó skin. Küldök egy másikat, persze, André. Mindig én választom a legtirpákabb skineket amúgy. Mondjál számot, Zsolt. Hát te tudod, hogy még az egyes mondom, szóval. Jó, akkor egyet lépünk arrébb, nagyon jó. Gyönyörű lesz ezzel. Mi ez a kopor? André, mondj egy számot. Én voltam, de már megbántam. Megint egy? Mennyitől? 1-től 10-ig. 1-től 10-ig legyen 8. Jó. Gyönyörű csúnya fejsze, igen.
Szia, tudsz segíteni? Mert nem bírok lőni és nem bírok játszani. Hát akkor rossz helyen vagy, én se tudok. Mondja el, Mufi, még egy számot 1-től 10-ig, sárkány helyett. 2. Jó, gyönyörű. Szuper szépek leszünk, Zsolt, még egyszer egyet mond. És meg vagyunk. Ez a Kobolckin, ez Szent Patrik napon vettem annó. 2 éve. Vagy már lassan 3. Mondanám, hogy jövök játszani, de lemegy a nap, mire betölt a gép. Igen, be addigra már lehet, hogy Jana is hazaér, az én necces. De majd legközelebb, mikor délután lesz. Autózik. Nézd meg, a Jinx nem bír magával. Már szétkapna az ellenfelet. Ennyi. Ez csodálatos. Ez az, Mufi, melegíts, ez az, gyerünk, ez az. Igen, jó, be akközben írta egy tippet Zsombor, de azon, hogy lőni megtanítani, meg ilyenek, azt nem tudlak. Na, akkor tessék, ti jelöljetek helyet, beszéljétek meg. Előbb a második jelölés az jól sikerült. Gól. Még a Tsubasa kapitánnyal kell játszani. Anime és focis játék. Még én focizni, majdnem olyan lenne. Nem hát, tudjuk sajnos. Olyan játékkal játszottam, amit is gondoltam, hogy fogok, de megnéztem, és fura volt, és tök jó. Mi volt fura? Nem értettem az első felé. Nem tegnap, és mondom, mi az urak válaszolnak helyet. Jó. Én nem értettem Zsolt, hogy mivel messze játszott, mert nem hallom. Forma 1-jel. Ja, én azt régen játszottam Forma 1-et még PS-en, de most te új Forma 1-jel? A 2020-assal. Na. Nem. Ja, hát autós játék sem mindig rossz. Sőt. Ja, ha nézzétek ezt a leszálló cuccot, nagyon szép, nem látok semmit. Konkrétan nem látok. Nekem is olyan van beállítva. Az enyém a legjobb, én mondom. Ez a gyönyörű, figyeld, ez a kristály szárnyak. Amúgy szép. Ez azt hiszem valamilyen éjszakai neonos pillangóhoz volt. Ezt a glidert amúgy látnotok kéne, ez ami epic nálam van. Ami nálam van, ez egyszerűen csodás. Itt vagy a szigeten. Miért jön erre a helyre? Hogy szokan? Kell ebben? Nem tudom, de hogy kell ebben a szigetben beleidélni? Mármint mit szeretné? Ezzel repülj tovább? Nem, de itt alig van valami. Van, én másik szigetem vagyok. Én ezt akartam megnézni. Fiók voltak, nem én te. Megyek oda, várjál, innen én nem tudok riftelni. Ide nem lehet bejutni. Nincs is loot itt. Hát én nagyon szokok helyre jöttem. Úgy neki tovább kell menni. Fiók voltak, nem én. Most ti hol vagytok egyébként? Ja, Zsoltot itt láttam. A nagy sávon sziklánál. Elnézd a térképet. Jövök oda. Várj, itt van shield. Ne gyere, mert itt alig van valami. Hát a többi helyen sincs. Én ezt az űrhajót akartam megnézni, hogy ez mi. És ad valamit, ami oda megyek? Dévtől mit találtam? Egy snipert. Hát, sokra mész. Ott van valaki. Azt nem el kell mondod. Dehogy, ne, lekonkoltam. Felgyújtottam magam. Egy konokkol, szia! Nem káromkodunk. De, shit! Van izém, rakéta töltényem, lehet, hogy ezzel meg tudom dobálni. Ennek mi? Ja, az űrhajónál vagytok? Én örülök, hogyha valaki segítene, mert engem egyből örülnek. Csak én vagyok melletted, de hát előszernék, meg fegyvernék, kicsit nehéz. Ne! Nem látom, hogy honnan lennek. Ott van! Megyek felétek. Ja, ez az űrhajó, ez egy új térképrész. Ezek patkányok. Én azt néztem. Kapott 99-et a srác. És mire jó ez az űrhajó? Nem tudom, azt néztem, hogy valami része lesz a játéknak talán. Tudja, hogy lesz valami story alapú. Gyanús. Haha! Na most gyere! Megeszlek a fegyveremmel együtt!
Én azt látom, ti hol vagytok. Valahonnan, nagyon előleg sorozatosan, csak nem látom onnan. Most már tőled nagyon messze. Akkor mindjárt vissza. André, lehet, hogy innen el kell menni amúgy. Mi van, Roger? Szétszedlek. Valaki jelöl, jaj, látom, hogy merre vagytok, mindjárt megyek utánatok. Hol van az is? Nokkos! Lőtelmester lövész. Ja, hát hogyha ezt nem szedik fel, jó is lenne. Nem tudjuk sajnos, kérdezd meg apukád, vagy akár egy informatikust. Nem. Hát így nem tudok segíteni abban, hogy nem tud lőni, hogy ennyit ír, hogy segíts, nem tudok lőni, nem tudok játszani. Meg hülye vagyok. Valamelyikötök jelöljön már, merre vagytok már kis térképen, mert nem látlak titeket. Sárga. Ó, jó, jó, jó. Erre haladunk. Ott még benn lesznek, csak... Ok, megyek. Törtösi, ugye. Azt lehet, hogy beloptam. Van pedig, kérem. Kit érdekelt, halljon. Megyek motorcsónakkal, talán hamarabb odaérek. Ezt a termát. Nem csak töltékkel. Már megvan. Ja. Ja, mondjuk tudnék adni, várjál. Van 8 lőszerem. Elosztogatok mindenemet. Mi ez a Storm Scout? Végre csatlakozok a csapathoz, gyerekek, megértik ezt is. Nem tudom, mi az a Storm, amit mondtál. Magyarul ilyen egzotikus... Mi ez a Storm angolom? Vihar. Vihar? Az, kösz. Nézd, én sem Dave megmondta a választ, ezt is megértem. Két okból, egyik ismerem a szót, másik pedig... Kirobbantottak ki a... Dave, ezt te voltál? Én. Ja, a Mufi arra küldetésre gondolsz? Te rámítod a szízbalt. Én robbantok, Mufi. Nem tudom, milyen sniperes volt. Hát igen, csak kirobbantottad a falat mellett, most rám jött a szívbaj. Ja, jó. Ja, arra a mesterlevészre gondolsz, az olyan, hogy mutatja a kört. Jön egy busz. Ez megmutatja a kört, hogy hol fog szűkülni. Mint most ez a sárga? A sárga az, hogy valaki milyen közel van, és ugye annál jobban szűkül. Itt nem tudunk felmászni? Hát nem. Szia, Emi! Kértek konyak, megy csokit? Nagymamám nagyon szerette, én csak ritkán. De fel tudsz már csak azért értem, hogy mindenkinek kellemes úsvétot kívánjak, lányoknak sok locsolót, további szép napot. Neked is, Emi, sok locsolót és további szép napot kívánok, és köszönöm, hogy benéztél. Mufi! Nem megy. Tessék! Azt fölveszed, ránézel szkóppal, és most tudja a kiskört, hogy hol van. Itt van Ben. Használj nyugodtan. Bokorból, ja, na. Azt hittem, hogy ezt csak így odaadni kipróbáljam. Nem, itt van az asztalnál bent! Hát nem, nincs lőszerem. Gyerekek, de megint tölti a fegyvert, rühellem ezt a rohadt Assassin's Creed Rifle-ot, ez egy fos. Szia, Tifi. Oda megyek, hogy lelőjem, és neki áll tölteni. Jetpack, úristen. Easy, adok majd medkitet, mert van nálam. Jó, nálam csak kicsi van, nagy kell. Van olyan küli, hogy jackpackkel kell menni 100 métert. Na. Azt mindjárt felveszem viszont. Annyira jó volt az esti buli, sok idősebb. Megvetel azt is. Jobb belül. Hát figyelj, már nem gyerekek. Dick! Ez azt hittem az André! Nem! Jövök! Én vagyok most beásva.
De megint tölt ez a tetűláda! Konkrét, állj már meg, Mufi! Bocsánat. Csak nem, elkezdtelek tölteni és tovább másztál, bocsi. Csak azért szóltam így. Én meg repkedtem. Én meg kiásom a falat, azt így megjelenik egy előttem ember, mondom, menj már innen. Hát nekem meg az volt a baj, hogy akárhányszor elkezdenék lőni, akkor neki áll tölteni. Nem, én most lőszervadáztam kivételesen. Na, tök jó, és húsvétkon mész valami hol meg, izé, öreg ember, tudom, nem sok, de adok egy ilyet. Legalább ez is töltő nagyon keveset. Itt van ember, Mufi. Igen, pont van egy szemben. Mögötted. Hol? Úristen! Kapja hátulról! Ó, oh, ide szépen adtuk a szőkének! Nesze! A nagy hírpajt majd add vagyom el, ne! Ne vedd fel, könyörgöm, nincs nagy hírom. Van nálam még kettő, de, úgyhogy... Gyere ide, Mufi, ha együtt híleljük, gyorsabban feláll. Na, mint a Zsolt. Nekem megjött a nyuszi reggelre, na, tök jó, miót kaptál, és kaptál-e locsolást, Tifi? Egy darab. Szia, Tifi! Meg pár perce itt van. Kell valakinek minishield? Nekem az van, nekem nem tudom, én is azt adok most. Zsolti? Tart meg az alamizsnit. Jó, megjegyeztem. Megjegyeztem én. Jöztem még felém egyszer, biztos. Jöztem még ide. Kimegyek apámhoz lecseszni, miért nem losolt meg? Jó. És de miért engem targetelnek? Hallottátok, Tifi kimegy lecseszni apukáját, miért nem losolta meg? Ez nem jó ötlet. Itt az ellenpélda, hogy mondtuk, hogy nem szeretik a locsolást. Akarom mondani, hogy Tifi kimegy lebaszni az apukáját, hogy miért nem locsoltam meg, és miért nem adott neki pénzt. A lányok nálunk nem kaptak pénzt, csak adtak. Igen, hát nálunk jó. Nem kaptak. Fizetni, hogy én másnak adjak az én pénzemből. Na, itt húsvétkor, érted? Tehát lelocsol azzal a büdös parfümjét, és akkor adjál pénzt. De nincs ez az Isten. Hát... Hát ja, ki kell fizetni a... A kölni árat. Hát, bejöttem a bokorba hozzá! Nem tudom, a kétnapos roblokkája. Elfogyott az ammom. Megvan attól. Jövök, repülök, azt hiszem. Kapott egy 180-as headshotot. Egyszer hagynának engem fő. Protect Summoner, megint betargeteltek téged? Mindig engem, nem tudom. Valami ilyen Zsoltot szeretik. Most már tankem. Most már tankem. Bejebb kell menni viszont a körbe, figyeljetek srácok. Mi itthon nem ünnepeljük a húsvétot, elfogadjuk, hogy párokon át ilyen lelocsolni, de nem ünnepeljük. Ha értem. Ott egy ember! Kapja. Megvan, headshot. Ciao, adios. Gyönyörű. Én csak így nézek a távolban. Jönnek a tankosok is. Dave, azt a shieldet ad oda. A kicsit vigyed. Nekem is kellett egy nagy bocsi. Hát de nekem már a kicsibe van tálva. Nekem is ugyanez volt a problémám. Ott a bizán. Itt a kő mögött van. És megint honnan lőnek? Ott van. Ásd már rá magadad! Hát ha lett volna nála nagy shield. Ezt amúgy nem hiszem, hogy mindig én izélek meg először. Majdnem meghaltam megint. Nem ma kell locsolni, hanem holnap. Én azt hittem, hogy vasárnap. Hát a... De ilyen nincs! Hagyjál már, ott van a hegyen. Ott szokik. André, megetted! Jövök, felhúzlak. Jövök én is, Mufi. Hagyjatok már. Gyorsan. Van shieldet? Csak engem is lőttek hangban, és nekem van potid, Mufi? Hú, de szed. Ó, meg fogok dögleni. Futás. Menjetek. Zokkos. Menekülök a kőmögé. Legalábbis nálam. Hát én nagy vérzést kapok.
Fogja a sunyi mindenemre. Jön valaki gliderrel, látom. Hát én ezt nem hiszem el. Három VS egy esélye. Valaki felvette a izé kárdot, a reboot kárdot. Ellopom a tankot! De... Menjél már, hogy megy a tank? Ez sehogy kifelel. Fel fog robbanni. Így már sehogy. Azt már nagyon leamortizáltam, én szedtem le a tankot. Ó, mondom a Zsoltot felszedem. De hozz le. Ügyesen, okosan. Álmodj. Mi is ott Mufival küzdünk, hogy két csapat ellen. Idem nincs medikelni. Két csapat ellen harcoltatok, én meg a tank ellen. Jöttem oda én. Hóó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 ó
Ez hanyadik körünk volt? Első. Ja, akkor jön a második, jaj. Ez a játék, ez kegyetlen. Ez mennyien voltak itt egy kupacban a víz közepén? Jó, maradok most a második körre, még nem váltok skint. Jó, ez a kobold. Jaj, Istenem, ez a kobold rémálmokat okoz nekem. Én is váltok defaultra. Tépe. Közben eszek egy muffin. Zenére táncol a mufi. Készül a boxa. Zenére felekedik a mufi. Csak redizzél. Én már rediztem. A mufi nem redizett. Ó. Oh. Hogy elég fel egy ilyen anima karakterből jön ki ilyen elég mély hangú beatboxolás. Zsolt, eltaláltad a közösséget, úgy érzem. Elvettem Boginak kötött Cloveredet, Andrej. Éj, akkor kötök neked másikat. Tessék, hát ez egy olyan szar lett, mint a múltkori ellentér lehet. Elfogyott a vizem. Következő meccs előtt hozok vizet. Hallott, karácsony óta költöd a pulóvereket itt a lányoknak, és nem tanultad meg még mindig, hogy az egyik ujja ne legyen kis. Igen, Demet. Jelöljetek majd fiúk, aztán... Ja. Mondja az Zsolti, mert elment a hangod. Berecsettél Zsolti a végét. Mondjuk lehet, hogy nem is baj. Eldroppolt, hogy nem hallottam. Hogy karácsony óta kötögeted a pulóvereket. De hogy mert konkrétan... Tájsz... Mi? Mi? Halló? Ja, fasz. Jelöljé, Andrej! Halló! Ja, ilyen nagyon csönd lett, hogy... hova vagyunk? Menjünk ide. Jó. Oda, megint? De nem ott voltunk először? Nem, ott valami szelek vannak, ott nem voltunk még, Mufi. Ott valami szélgép van. Szélgép? Ez milyen? Ja, azok a nagy fehér... Aha. Azok ilyen szél akár. Akkor oda jár a Johnny naponta. Igen. Ott már egy tankban van valaki. Az bot. Az egy bot. Elérek én odáig? Szerintem simán. Amúgy így... Szerintem én a városba elszállok és később megyek oda, mert nem érek el odáig. Így városba szállsz le. Ó, az nem jó. Igen, csak nagyon késik a mikrofonom. Na mindegy, akkor ide jövök. Fedezlek. Én ide érek, amit jelöltetek. A sárga házhoz. Jöttem fedezni Mufit, mert a városba leszedik.
Hát pedig általában a lányokat felszedni megmentő. Szoktak. Mit szoktak? Felszedni, nem leszedni. Ó, Istenem! Fájt. Igen, hát ez ennyit ért, ez a vicc. Na, kimondom. De hát a kutyákat kell fedeztetni, nem? És hát az állatokat. Jaj. Az állatokat kell védni, nem? De fedezni, azt mondtad, fedezteted. Ja. Yeah. Ja, hogy ezen gondolkoztál, hogy mondd-e. De hát, bufiról van, ja. Jól mondani. Várját, de amúgy borzalmas vagy. Köszönöm. Nem leszek ekkora köcsök. Menj innen, az anya... Semmi baj. Ez még elfogadható káromkodások közé tartozik. Te tróger. Az meg nagyon jó. Andrege. Dig! De megijedtem. Erre most annyira magas labda lett volna, de nem igaz, mert Mufi nem csúnya. Mondtam volna, hogy tükörben néztél, de Mufi-re nem igaz. De ezt vehetem egy bóknak. Igen, hogy ne csak szídjunk téged, veheted. Ha már majdnem egy 10 perces videón keresztül láttuk, ahogy sétálsz. 3 percig sétáltam, és hát 3 percig vettem össze a videót, de amúgy egy óráig sétáltam, mert jól esett. Ó. Nem is esett az eső. Napos idő volt. Hát, mert épp nem idegesítetted Istent, nem sírt. Bocs. Igen. Így. Esőnél szokták mondani, hogy az ördög veri a feleségét, azért sír. Vagy az ördögöt, ki miben hisz igazából, mindegy. Én magamban. Az jó. Amit tudatában vagy annak, hogy te létezel, André, az már jó. Hát én is egy istenség vagyok. Miért valaki megkérdőjel, ezért létezik, és... Úristen, tényleg létezik. Tényleg. Na, felsíreztem magam. Zsolt, neked hova lett az életed? Itt egy gyerekkel harcoltam, és nagyon jó volt. Felnyaladtam. Ja. Ott a shit! Szóval meg kell dicsérni a gyereket, tényleg jól lőtt. Na, nem hallja. Zsolt, de... mit adsz, hogy odaadom ezt a nagy shieldet? Semmit. Nem adok semmit. Mondtam. Nem tudok, ha nem kapod meg. Mufi csak cserélkedeskedelembe üzletel, nála nincs ajánló. Elég lett volna azt mondani, hogy adok egy köszönömet és elfogadom, de hát ezt a Joker kártyát senki nem játssza ki. Nem, csak a semmit. És semmit is lehet adni végül is. Hát, hogy itt van valaki egyébként, hát megköszönöm. Itt van a ketten! Hol? Ott a Death Snow. Háromon ott a Kakashi! Anyám! Papak! Hoppá, hogy leszedtem! Nice! Tük! Na, gyere öregember! Tűz van! Én dobtam a tüzet! Így meggyullad a csirke, és valaki hátba lőtt. Sűr csirke! Papak! De nem jó ötlet Andrét izélni. Nincs mit. Nem jó Andrét sütni. Nem finom. Bíz bennem. Igen, nem van már se semmi. Állj már előre! Hát ja. Beállsz az utamba! Az meg! Elnézést! Ne haragudj, ez kicsit. De melyik őtök állt elé? A rövök is beugrik elé. A Mufi? Andrei, így de hogy a Mufi itt volt átul. A Mufi volt. Minden drámfog. A Mufi volt egyébként, ő állt elém. Igen, én vagyok az mindennek a problémája. De hamburgeresnél tudtok venni ízét. Aknabetőt meg, de vettem ilyen nagy kék szart. De amúgy nyilván, hogy te látod meg legelőször a hamburgeres, tehát nem is te lennél. De ez a takó. Ja, ez a takó, nem baj. Tényleg ilyen takót kaptál tőlem Zsolt, nem takófejet. Vagy nem te kaptad ajándékba?
Azt hiszem. Azóta se használ. Ami mozogni kéne a kör felé, csak így szólok. Mehetünk. Máté nem tud jönni, helyette valamelyikőtök maradhat, aki a legjobban szeretné. Bogival, de hát meg az ő nem is, ő nem is iratta fel magát, de... A Máté volt. Hát ja, a, de mond, volt a csapat Bogival. Marad ugyanúgy, igen. Melyikőtök szeretne jönni? Hát hogyha a fiúk nem, akkor én megyek egyet. Én gondoltam. Meg amúgy is te veled még keveset játszottam, a fiúk már évek, már lassan. André, mióta vagy a csatornán? Egy éve már lassan majd, vagy? Majdnem egy éve, ha. Azért mondom, hogy gyorsan elrepült az idő. Tavaly nyáron talán? Mhm. Uh-huh. De azóta már jó pár meccset lementünk. Na, level up. Remek. Hát egy pár meccs. Egy 50 kb. Annyit biztos. Dehogy. Mufi maradjon, azt mondta, szeretne játszani. Honnan becéloztad? Valaki nagyon sniperezik. Zsolt lőtt kapott egyet. Kapott egyet a fa mögött, és fogta, és bárkinek rögtön így van sniperje, vagy valami. Én oda megyek a fa mögé, Zsolt, föntre. Mufi, tessék. Nem tudsz. Hogy ne tudnék ide jönni? Jaj, ott a shotgun volt. Ott megy egy tank. Kösz. Megy egy kocsival. Hol van? Nézd, hogy shotival lőjek. Ott van a hegyen. Heavy sniper. Egy töltényes. Ezt őre kell tölteni. Látom. Menj már innen a levegős szutyhoddal. Megvan. Gyönyörű, most ráviszem az összes lootját. Figyelj! Dobtam tüzet. Igen, csak ránk. Ja, hoztam kocsit. James Bond zene szól benne. Mindjárt beszállok, csak megnézem, mi van itt. Jó, mert beljebb kell mennünk. Neked kell. Minden nyugodtan. Jön a kör, vagy vihar. Még nem. Így ad már, te szutyok. Meg vagyok. Jó, akkor szálljatok be. Ezt visszaadom, André, ez nekem jobb. Még van már termászkópom. Azt szeretem. Nem az kell, jobb. Na mindegy. Jó ez. Ott egy chest, nem mindegy. De Zsolt harcol, jövünk ide. Segítünk. Gyerünk Zsolt, úristen, mi van itt? Valaki lebontotta a fél. Na, azért itt kell körülnézek, ha ez így nem zavar egy. Én is még gyorsan futok egy kört. Nekem nagyon kéne töltény, csak mindig átrohantok rajta. Mihez kell töltény, Zsolt? Most már találtam. Jaj, itt egy ellenség a kuka mögött. Elvittem, meghalt. Elbújt. A kuka mögött én voltam. Mi ez, Dick? Jézusom! Mit találtál? Itt vannak nagy sírdek. Mit csinál? Mit csináltál, Mufi? Ezt én olyan szépen láttam. Mondjátok már, mit csinál? Fölvent a kötélre, és akkor izé... Elengedte? Igen. Neee. Nem tudtam meg visszaglájdolni, mondom, úristen, mit kell csinálni most? Na most jön a kördél. Akkor gyorsan a kocsihoz. Jézusom. Na és akkor mi volt ezzel, hogy meghalok botok ellen? Szálljatok be gyorsan. Nem is kell bot, elég neki egy kötél. Igen. Én de nem tudom, hogy mivel kell lájdolni. Na, szkóppal fölnézek, mert a fölmenti az, hogy látok leessen. Gyere, Zsolt. Na, mondom, úristen, mit kell csinálni? Szerintem, Istenem. De ízével kell lájdolni a tésztel, nem? Nem tudom, sosem jártam, mindig leugrottam. Ezt vagy meghalok, vagy nem. Megyünk tankolni.
Itt tuti lesz ember. Egyre közelebb mész az üldözőink fele. Itt vannak az üldözőink! Megölöd? Vagy fussunk? Gyulladjatok! Ez nem volt jó ötlet. Határozottan. Te vezetted a kocsit! Nem tudtam, hogy mi van itt. Te megköntögetjél! Hajrá! A repülős jó madarát. Ott van egy a ház mögött. Mufi, már csak te vagy meg André. Szedjetek fel, a szedj fel, Mufi, az én vagyok. Már hátulról lőnek, Mufi! Mi? Becsált Joe-nak. André! André! Hát dögölj már meg! Figyelj, kúszok feléd! Oh no! Hatalmas tartatok a körnek. Sikítozva női hangon üvöltözöm, hogy itt vannak, akik üldöznek minket. A szerinted jó? Ne! Akkor szerinted szeretném, hogy egy helyben álljunk? Ne! Szeretném! Szerintem az én mutatványom így mindig jobb volt, mint a lévék. Nem baj, srácok, még meglátjuk, hogy marad-e kör, ne menjetek messzire, akkor Mufi maradjon. Jó. És addig köszönjük, fiú. Mufit visszahívom, úgy egyszerűbb. És akkor a második csapatban Bogi és Esgabó, nem tudom, itt van. Nekem 1-től 10-ig jöhet szám, mert jönnek random cuccok megint. Bogi. Legalább jól szórakoztok. 7-es lesz a skin, akkor 7-et lépünk innen. Oké. Tehát akkor fentről a 7-edik lesz, mert ugye onnan indul. 4, 5, 6, 7. Na, ilyen macska nők leszünk. Hát így még mindig jobb. 4-es lesz a hátasunk innen. Nincs olcsó imót. Na megint. Jöhet még szám. Ami a csákány lesz, csak most ne az első ötöt írjátok, mert azt látjuk. Vagy onnan indít. 2! 3. Na mindegy, akkor ez lesz. Jó, ilyen láncosos. A 2 lesz a Mufinek, és még egy számot kérek. 1-2. Gyönyörű véres Venomous cucc, és 9. Jó, 9 a Tiffinél. 1. És akkor 8. lesz. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, így mindig ilyen nagyon vicces, gicses vackok születnek, nagyon jó. És akkor Bogit újra hívjuk, meg az Esgabó, ha nincs, akkor valamelyik fiút visszahívjuk. Én nem látom, lehet, hogy a Gabó elment, srácok. Akartam küldeni a Zsoltnak egy imoltot, de nem fogad el ajándékokat. Ez most szomorú. André vagy Zsolt jöjjön, mert valamelyikre szükségünk lesz. Nem tudom, ki akarja bejátszani. Melyik öltök szeretné, André vagy Zsolt, gyorsan? Vagy szavazzátok meg. Szia, Bogi! Szia, Bogi! Szia! André, Zsolt, melyik öltök szeretne jönni? Én, André, rendben. Jó, Zsolt, de csak imótra van pénzem, 200 bakkal, most mit kezdjük? Mufi, Andréra dobhatsz egy figyelmeztetés, spamel. Éj, abban! Csúnya, André! Jó, lesz befedezett, hogy most ezt elengedem, nagyon sajnálom. Igen, de máskor baj lesz. Na, most macskanővel megyünk. Ez amúgy Batman Backnév volt, de nem tudom, hogy került, de nem így néz ki a macskanő, ez valami más. Ez cicalány. Jó. Ez nem macskanő. Ez túl fiatal ahhoz, mi? Nem vénkandul. Az más. Hogy hívják a nőstény macskát, a fiú, a kandúr, a nőstény mi? Hát az nőstény csak. Annak nincs neve. Az nőstény dur. Dir. Semmit nem fogadok el. Hát a kandúr, akkor nem tudom, akkor tényleg, akkor nőstény dur. Dir. Szülinapomkor nyomtam be, hogy ne tudjon senki meglepni. Áó, te cseles. Hát nézd meg ezzel a lánccal amúgy, nézd meg az aranylánccal és a rózsaszín hátizsákkal, azért van egy feelingem.
Jó, de most érted, így az ingyenes Battle Pass-ban nem jön ki 800 V-Buck, szóval inkább elgiftáltam volna, csak így nem igazán volt ötletem, hogy kinek. Úgy van, hogyha az első Battle Pass-t ugye megfizeted, akkor ha nem költöd el másra, akkor utána kijön mindig a Battle Pass ára. Gerd úr, azaz tipi, Gerd. És meséld el, milyen bankkártyával. Ja, hát majd lassan már igényelhetsz, hogyha nagy leszel. Jelöljetek. Ez fájt. Bocsánat. John is mindig lekislányozik. Senki nem jelöl. Jelöljek én? Jelölj. Messze valamit. Aha. Megyünk a havagba. Akkor jelölök havagba. Én. Jó. Semmi, igen, nekem már 14 évesen volt kártya. Igen, junior kártya már lehetne, Mufi. Tényleg, Dave. Engedik. Vagy hát nem igazán, mondan, már csak akkor lesz kártya, amikor kötelező igényelni. Tudod, hogy jön hát le a fáról, angolul? Még egyszer? Alig hall. Hogy? Tudod, hogy jön le az oroszlán a fáról angolul? Na. Hát lion. Aj, ne! Na. Ne. Egyébként már Jodát fogok nyalogatni. A szárvicénk egyik. Borzalom vagy. Tegnap vettünk. Mit fogsz nyalogatni? Jodát. Star Wars. Hát jó. Vettünk ilyen Jodás... Ez elég furcsán hangzott. Jodás jégkrémet. Tudod, hogy ilyen magabiztosan beszélsz róla, Dave, ez nem igazán nyugtató. Hát igazából tudjuk melyik részét. A fejét. Dave, a fejét. Választhattam, hogy mit rendelek be. Volt jégvarázsos, ami nem tűnt annak. Tehát... őszintén tölcsöres fagyiba, kék színű fagyi, és az már jégvarázs. Aha. Mesélj még. A jeget varázsolja. Most kaptam értesítést a live-ról. Figyelj, legalább a YouTube jelez. Az már más, hogy mikor. El akarok sütni egy szóviccet, de vigyázz, de... oda ne égesd. Megnézted, hány fokon kell sütni, mert akkor süssed. Olyan fokon, amin Dave is megsül. Alapfokon. Na igen. Kiégünk itt a végére, szerintem Mufival. Pedig nem téged akart olyan megsülni. Borzalmas vagy. Sült boglárka. Kell valakinek. Elég hülye hangzás. A mai étel sült boglárka. Nem. Rántott André. Bogit mit nem rántott? Sütünk. És Mufi tekercs. Oh. ezek a férfiak borzalmasak. De kikérem magamnak az én nevem egy muffinba, hogy belőle nem csinált tekercset, belőle nem sütit. Ja, vagy jó, muffin tekercs. Muffin tekercs, igen. Vagy a muffit körbe tekerjük egy nagy kakaós csigával, a muffi lesz a közepe. Mi? Kell egy óriási van. Kakaós csiga. Meg kell sütni, és a közepére beszúrjuk a mufit. Azt az én adnám. Igen, én ebben nem igazán egyeztem vele. Állj meg. Ja, ez a Bogi. Köszönöm, uram. Nem, meg nem akarsz, hogy mufi. Meg, nem tudtam, hogy te vagy. Ez a fekete. Nem, már azt hiszem, üldözhetem ízét. Júj, szegény tifi, olvassátok, azt hittem, majdnem félreültem a széken. Én már jártam úgy, hogy ültem volna le, és mellé ültem. Már nem ennek a széknek, de máshol. A WC. Nem. Csak kellemetlen. Az amúgy durva lenne, egy gyűl a WC, már... és így be... Hát nem akkor durva, hanem amikor már érzed, hogy nincs időt kiérni, annyira megy a hasad, és úgy ülsz mellé, az kellemetlen. Fúj! WC-nél akkor felmegy a pumpa mellett. Én nem mellette tartom a WC pumpát, hanem inkább mellette, mögötte. Inkább mögötte. És úgy nehéz beleülni. Rajta, az a legegyszerűbb. Ja, tetején, nem? A WC pumpába? WC-n leborulni szoktam ittas állapotban. Olyan már nekem is volt, hogy leültem a WC-re, és én is leborultam jobbra vagy balra, mikor berúgtam. Eldőltem, mint a fahasát. Nincs egy normális sniperem, és megszoktam, hogy fortikba sniper ezek.
adjak egy sniper. Szerintem tipiázom mindenki átesik, hogy leborulj. Azt mi megköszönöm. Heavy sniper tudtam csak. Köszönöm uram. Kiette meg a pumpát. A pumped, Gabó. Ahhoz képest amúgy. Aj, no. Logjam. És miért egy gitározó fa a logó itt? Ezt eddig észre se vettem. Egy gitározó fa. Fahasár. Szétverem. Ne vegyétek észre. Nem fogjuk. Én csak ölelgetni szoktam a WC-t legjobb barátom részegen. Hát... az nem jó. Mármint az jó, hogyha tudsz magadról közben, hogy ott vagy. Ja, mert ez a fa... El kell sütnöm egy szóviccet, de csak leírni tudom. De már annyi ideje sütött, hallod, már tényleg odakozz már. Ajrá, bufé! Leírni tudod, nem tudod, hogy kell azt a szót kimondani, majd segítek betűzni. Nem, mert tőled fogok segítséget kérni az angolban. Ja, igen. Nem amúgy csak értem, a vidi, elég buta az vidi, akcentus, ami is. Igen, vidid the soldier, go to bathroom. Itt valaki erős. Itt valaki amúgy. De most szó viccelgetünk, nem érünk rá. Itt egy csapat gyerekek, egy csapat tahó. Aldrid, jönnek a bombadobások! Nem én dobtam. Ott vannak négyen. Itt van egy. Na, de ez akkor hogy hangzik, Mufi? Why did the soldier go to bathroom? Why did the soldier go to bathroom? Mufi, te társad! Megöltük a társad! Megöltétek a nővérem, ti vizék! Neked ő a nővéred! Én voltam, megöltem. Családgyilkos vagyok. Csak amikor angolul beszélek, elég hülye az akcentusom, és attól félek, hogy nem lehet érteni. Because he felt the call of duty. Aki megérti ezt, annak jó. A Zsolt érti, mert azt írta, hogy no XD. Hey, ti meg ott vizeltek, és nem kapunk vizelést. Ne! André meghálálta, hogy megmentettem az előbb. Ó, értem. Mit csinálsz? Hogy minden? De figyelj, a Bogit azt nem kérne, hogy elvált. Bogit, te ijesztőbb vagy, olyan vagy, mint nem tudom, mint ilyen Batman, egyen? Valami csatorna csöves. Már nem úgy, hanem, hogy ilyen ijesztő, mint egy gázál arcod van, meg ilyen nem tudom, én félnék tőled így kívánni. Kis izé lesz. Soroznám vagy, Dani? Ezért elvettek a mizikus kalapácsommal. Ó, eldobtam a tojást, le kell hajolnom érte, ne nézzétek a popom, mármint... Nézzek, boxolja a fenekem. Dave. Hopp, ez a direkt hajolgatós lányoknak, igen. Várj. Hol a tojás? Várj, keresd a tojás, figyeld csirke. Hol a tojásod? Ott a tojásod. Na gyere, jött te, humorság. Itt a húsvét. Gyere csak igen? Ide. Csapjad. Testek. Ez az. Köszönöm. Szíves. Nem tudod, filmekben szokott lenni, hogy ó, elejtettem a kontaktlencsőm, és lehajol, és konkrétan belátsz a szoknyája alá. Mármint, hogy nem olyan filmekben, Bogi, hanem rendes filmekben. Bogi, ilyenkor azt kell mondani, 1500. Ja, jó, akkor megtanulom, köszönöm. Vígjáték. Miért ment a katona WC-re? Azért, mert hívta a kötelesség. Mivel a katona... Mi? Mivel a katona és a játék Call of Duty, ezért vicces. Á, értem. Igen, rendes. De ez nem ő meg kell magyarázni. Ilyenkor annyira sajnálom, hogy Dave nem vízél angolból, nem? Hát én... Nem jeleskedik angolból. Én is sajnálom. Pedig a világ összes szóvicét elsütném rajta, mint Janán. Hát majd akkor is angol vicceket, mikor itt a Jana, és akkor érteni fogom. Milyen időt mondom, hogy szerdára? Mert szerdán mennénk ki sétálgatni levegőre, szerdán szünnapot tartok, de ha szakad az eső, akkor nem. Fú, nekem is olyan angol tudásom. Neked nem szünnapi heted van, neked szünnapi hónap. Mondom szünnapot! Üres napot, amikor nem lesz live, hanem pihenek, te. Szünet! Ez fura volt, hogy mondtam, hogy kimész levegőt.
franc van, nem ezt akartam. Hát úgy, hogy Jenna szeretné, hogy ezért a rollerét majd kipróbálja, meg ilyenek, de akkor át fogok tanyázni, mint a szar. Biztos felveszi, mondja, felvegyem, hogy rollerre elesel? Mondom, de kedves vagy! Én akarok lövöldözni. Ez az! Hajrá! Szerinted Tipi, hányszor fogok elesni a rollerrel? Megjöttem. Ó, Mufi bevadult, oda néz. Mehetünk! Mehetünk, most már megvan minden. Gyere, Bogi! Vigyázz! Azt illetik, hogy kétszer biztos elesett, hát simán lehet. Együnk vadászunk csevesekre. Menjünk! Amikor Jelenek odaadtam, az enyém nem esett el. Jó, de ő ügyesebb, mint én. Ki volt az rakétám? Ott egy láma. Ó, gyönyörű. És szóval is felvesszük. Nem mész oda! Honnan lőtt? Oh, úgy fent van valaki, és engem lő! Oda nem érek föl. Fel kell mennünk. Majd csak így. Ha így se. Nem érem el! Honnan lő, Mufi? Jelöljétek már. Ott fent! Ó, hát az nagyon magas. Hát nem is láttam ott az embert. De engem eltalált! Nehezebb az elektromos Zsolt? Mert nekem azt mondta ilyen, hogy lehet, hogy karácsonyra kapok elektromos rollert, majd szerinte az könnyebb. Nem tudom, hogy kinek van medkit. Ja, nálam van. Ó, és tudom, én izé vagyok. Mert ahogy mondta, hogy leváltatnánk a buszozás rollerezéssel. Ne! Tartsd itt a tankot! Ne! Előttem legyen a tank! Köszönöm. Tőle a fa! Hát most... Mufir esett volna. Szegény. Ja, igen, mert mondta, hogy csak kézzel kell elvileg irányítani, nem kell külön lábbal nagyon szarozni. Belőtték a kupakomat. De most, dig! Ott van fönn. Innen nem érem el, fel kell menni. Dobott a gránátot. Na, van fő, melyek megbaszom. Akarom mondani. Ömmöhöm! Itt fellövöm magam, gyerekek, nagyon. Itt az ágyú, lőjétek ki magatokat, mint Dave, nézzétek a live-ot. De figyelj, gyerekek, repül a Dave, 189-et. Vigyázz, cél, tűz! Le is esek. Célozni is kell. Menjünk Mufival. De miért nem lövitek Dave, fel magat? De kegyetlen vagy amúgy. Nézd, itt vagyok. Mi vagy a szálljunk fel, én is akarom. Itt vagyok fel. Dave, nézd meg ezt a glidert, nézd. Látlak, a felfújt rózsaszín. Gyönyörű. Akármi. Bejutottunk a bázisra. Gyerekek, ez a hely tudja, ez a hely nem tudja eldönteni, hogy milyen nemetek van, mert néha néniz, néha bázis. Ez semmire nem volt jó, engedd el. Ez mi volt? Ezzel ki tudod lőni magad? Ki tudod lőni? Nézd, szállj bele is, hogy lőd el magad! Úgy, befeszültél, lőd el magad! Launch yourself by aiming and firing, use the heart to hit mark and location. Hova mész? Vedd elő a glidert! Én is megyek utánad! Besülj! Várjál, én nem... Besültem! Uffi, ez a hang. Tűz! De miért nem lövi el? Nem lő el engem, beszart a lövőm. Megvan. Azt mondja, beszart a lövőm. Ezt még egyszer meg akarom csinálni. Még egyszer, mint a játszótéren. Ja, olcsó játék. Végül is figyelj, 10 vannak rajtunk kívül, benn vagyunk a körben. Majdnem teljesen jó. Én élvezem. Hagyj üljék meg egymás, aztán a végén majd nyerünk. Hallom. Én itt lent el vagyok egyedül, de nem baj. Én itt szárnyalok. Megint itt vagyok fent. Várjál, ne jövök. Ne legyen egyedül. Én még lövök egyet Mufi utána. Most már menni kell, mert jön a kör. Én biztonságos helyen vagyok. De nekem miért nem bírom kinőni magam? Azért, mert el kell kendeni, szerintem jobb klikket. De én kontrollerrel vagyok. Na gyertek, én feljövök ide a hegy tetejére. Addig itt. Nagyon jó!
Ez az új kedvenc dolgom. Most már csak ide fogsz jönni, és csak lövögeted magad. Ez így van. Esetleg nincs itt egy javító eszköz. Állom kell, de ezt most nem már, viszont jó, most nagyon jól szórakoztunk, de nyerjük meg most már rajtunk kívül csak heten vannak. Amúgy kaját meg kéne nyerni. Hét ember van rajtunk ott kívül. Ott fut valaki pont, azt ha eltalálom, mit kapok? Az semmi. A bogi. Az nem a bogi. Az a bogi. Az rózsaszín, az nem a bogi. Az nem, nem a bogi, az rózsaszín. De itt a bogi. Itt futok. A bogi. Ja, te más láttál? Ez a bogi! Igen, hát ez sniper, ezek ott a vizében. Ja, ott van valahol azt mondja. Aha, onnan lő hát a kis azt kedves. Mondom, de ez a bogi! Jó, én megyek oda. Ja, most úszkál. Aha, látom. Lefutok hozzá. Olyaj. Én is vagyok. Lecsúszni egyszerű. Aha, ott van a fánál. Szia! Megvan! Azt mondják, köszönöm! Envó! Na, nézd meg! Nokkos! Ez gyönyörű volt. Én meg messzire szépen előttem. Messzire? Hát ott vannak. De ennél sincs amúgy haló, mert miért is lenne? Vigyázzatok! A szűkülésre figyelj, ott van a... Ott ugrál. Igen, néha visszahallatszódok bogitól, de csak nagyon halkan. Az meg normális kategória. Igen, nem zavaróan. Kapja! André meg a tankkal a víz! André szétnyomta! Nézd, én megpöckölgetem a kis golyóimmal, és André meg rálő egy nagyon. Dév! Jó! Most esetleg mit mondtam, bocsánat. Vigyázzatok, ott vannak fönt a hegyen. Ez ugye nem fog felrobbanni. André, itt van amúgy a tanknak ilyen szerelős szar. Ha, oh, az kéne. Ott van, jelöltem. Jaj! De se szálltam rendesen amúgy. Fel fogják robbantani a kocsit, gyertek befele. Gyertek utánam, ne essünk puff, szét. Robban. Aha, teli belő onnan el kéne valahogy bújni, meg minden. Fel kell mennünk hozzá. Hol vagytok? Kapod! Adtad neki? Ilyen mesterlövész vagyok. Aha, én adtam neki. Jó, megyek fel hozzájuk. Közben jön a hazaért. Úgy néz ki most azt, amivel meglepődtem, hogy kinyitott puszikál, a kapot. Puszikálom, jön át. Puszil téged, a Mufi éppen itt van. Jó, bocsánat. Ott van! Megdöglött a tank. Meg fogok doglani, le kell mennem healelni. Srácok, ezt ide! Kapta, megvan. Úristen! De megjöttem tőled! Arra, hogy a Dave ne healelj. Ez az utcsó meccsét, mert utána már lezárom. Na még három embert kéne meggyilkolni. Az már menni fog. Simán. Figyelj, ha felmegyünk... Ott megy egy nokkos, és senki nem vette észre! Hát az neked van ott. Tényleg ott megy. Igen, könnyű célpont volt. Hát eltalálod. Lenézek ide. André! Mondj ezt. Megöltem. Ne legyél John 2.0, jó? Hol van vajon az ellenfél? Nem tudom, de szeretném leszniperezni. Már csak egy ember van. Mi vagyunk négyen. Egyen meg a vihar. Egyen meg a vihar, de kedves vagy, Bogi. De kedves, ezt akartam mondani. Várj, én fel tudom lőni magam, mindjárt körbenézek. Hol van? Ó, nyertünk, ja. Megette a vihar. Megette. Meg is ette. Tényleg a vihar, GG. A vihar megeszi, meg is kell neki. Szép, GG. Szép. Ez tökéletes zárás volt. Ott az autó tetején. Szia Dodó, köszönöm, nagyon jól vagyok. Pont a végére érkeztetek Hanna és Dodó, de majd nézzétek vissza. Nagyon szórakoztató meccseink voltak az elején, mintha nem is tudnánk játszani. A végére azért összeállt a kép, hogy de. Ja, az álltuk.
Úgyhogy szép volt. Köszönöm nektek a játékot, és még egyszer mindenkinek áldott húsvéti ünnepeket. Holnap egy pokélájval találkozunk. Tudom, hogy sokan húsvétoltok, ünnepeltek, attól függetlenül, aki benéz, annak örülök. Meg majd láthatjátok, szerintem a Let's Go Pikachu lesz, és elkezdem dobálni a labdát. Azon kívül pedig ma még délután látható majd egy premier, ahol nem kisebb, mint egy 20 000 forintos boxot nyitunk. Érdemes lesz jönni a premierre. Legyen addig szép napotok, sziasztok! Yeah. Hello! Hello!